Kedves lányok, kedves srácok! Ha most szeretnétek videójátékot vásárolni, akkor itt a legjobb alkalom, hogy ellátogassatok az eneba.com weboldalra. Az eneba.com egy online áruház, ahol hatalmas kínálatot találtok különböző PC, Nintendo, PlayStation és Xbox videójátékokból, online tagság vagy egyenleg feltöltő kártyákból és egyéb előfizetésekből is. Az eneba.com-on szinte mindig van valamilyen akció vagy leárazás, és ezekkel együtt még a saját Senshi 203 kuponkódommal is ráadás 3% kedvezményt kaptok vásárlásotok végösszegéből. Csak annyit kell tennetek, hogy rákattintotok a videóm leírásában lévő linkek egyikére, megkeresitek azt a játékot, amire épp vágytok, és vásárlás előtt beírjátok a kedvezménykód mezőbe a Senshi 203 kódomat a ráadás 3% kedvezményért. Ha videójáték, akkor eneba.com. Én bátran ajánlom. Most nem felejtettem el nem feloldani a mikrofon némítását. Szerbusztok, kedves lányok, kedves srácok, szerbusztok! Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit a ma esti Deadly Premonition végigjátszásunk folytatásánál. Hogy vagytok? Hogy vagytok? Hogy vagytok? Írjátok meg szépen a kis kezetekkel az élő adás csevegés szekciójába, hogy vagytok, mi újság veletek. Ezt mindig megkérdezem tőletek, még mielőtt elkezdjük a játékot. Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szerbusztok, szerbusztok. Szerbusztok. Igen, itt a Power Paci, szerbusz Iza. Szerbusz Okami. Szerbusztok, legkedvesebb mindenki. Szerbusz Ferrain, szerbusz Elit Harcos, szerbusztok. Szerbusz Zsolt, szerbusz Norbert, szerbusz Ezan. Hello, hello, hello. Jaj. Mi is meg vagyunk, köszönjük szépen. Őszintén bízom benne, és remélem, hogy ti is. Szerbusz Máté. Hihi. Szerbusz Sára. Szerbusz Vajk, szerbusz Lili. De király. De király, de örülök, hogy milyen sokan eljöttetek. Szerbusz Harry. Szerbusz Martinus. Igen, jön a baltásgyilkos kalandja. Így van. Így van, így van. Megettem az ágyat vacsorára? Mi? Érdekes kérdés. Köszönöm szépen, érdekes kérdés, kedves Norbert. Ha jól láttam, már kérdezted azt is, hogy a renderautót feltuningoltam-e. Nem, de se baj, ez nem fog minket megállítani abban, hogy tudjunk gond nélkül közlekedni Greenvale kisvároskájában. Az ágyat természetesen nem ettem meg, mert nem szeretnék a földön aludni, szóval a helyet csak egyszerű átlagemberi vacsorám volt, amiben nem tartozik bele semmiféle fajta bútor. Szervusz Orsi, hú, mielőbb jobbulást kívánok neked. Szegény. Szegény, szegény. Remélem hamarosan jobban leszel. Szervusz Dávid. Örülök, hogy abból volt Norbert. Te talán már az előző élőadásnál is. Azt hiszem említettem, hogy bár ismerem a sorozatot, de nagyon-nagyon-nagyon rég láttam belőle bármit is. És ilyen kifejezett emlékekre, dolgokra nem emlékszem sajnos belőle. Szerbusz Stell, szerbusz Krisztián. Királyság, örülök, hogy nagy összességében azért a fáradtságon kívül azért jól vagytok. Szerbusz kedves pap Csabáné. Olyan, mintha valami hivatalos intézményben lennék, ahogy így köszöntelek téged. Jó napot, jó estét, kedves pap Csabáné. Hogy szolgál az egészsége? Nagyon király. Nagyon király. Király. Szerbusz Mackó. Hogy szeretem a medvéket. Aranyosak, igen. Bocsássatok meg. Jaj. Bocsássatok meg, ez sűrűn elő fog fordulni, hogy tüsszentek, ugyanis beköszöntött a tavasz, és kiújult a porallergiám, szóval rettentő érzékeny az orrom mindenféle fajta olyan jellegű anyagra, ami por jellegű itt a környezetemben, legyen az virág, vagy bármiféle házipor, szóval sűrűn fogok szipogni, meg tüsszögni, ezért elnézéseteket kérem. Nem igazán tudok vele sajnos mit csinálni jelen pillanatban, de igyekszem minimálni, ahogy csak tudom. Köszönöm a jó kívánságokat. Okami, a majmokkal néha egy picit hadilában állok. Vannak majmok, amiket szeretek, vannak majmok, amiket annyira kevésbé, de igyekszem megbékélni velük, na. Mondjuk így. Mondjuk így, olyan lett a fal. Francban. Taknyos lett a fal, se baj. Se baj!
Na. Oké, kedves, nagyon kedves srácok, én úgy gondolom, hogy szerintem elég sokat vártunk. Szóval én szépen lassan visszaszivárgom a játékba. Igen, Dávid, láttam, hogy lesz Tekken anime sorozat, de őszinte leszek veled, engem annyira nem érdekel a Tekken. A játékok is úgy nagy összességében kimaradtak az életemből. Tudom, hogy régebben is voltak különböző Tekken animációs filmek, így most annyira a Netflixes sorozat se ragadta meg annyira a figyelmemet, de őszintén remélem, hogy Tekken rajongókat ki fogja elégíteni teljes mértékben a sorozat. Na hajrá! Én már bátorkodtam itt beízítani a játékot, hogy ez a nagyon kellemes zene menjen a háttérben. De jó. De szeretem ezt a menüzenét. Annyira király. Jól látom, az elgátón is jön át a hang. Szuper. Szuper! No, nagyon kedves srácok, folytassuk akkor hát tovább. Nem tudom, Fancsi, meglátjuk, hogy fog menni a dolog. These puppies are making me go to another town in the boondocks again. I didn't think you'd keep me waiting in the rain for so long. Welcome to Greenville. I'm the sheriff, George Woodman. Call me George. There's definitely something in this town. Do you feel it, Zach? My coffee warned me about it. Igen, Iza, a fütyülős soundtrack-kével ennek a játéknak nehéz versenybe szállni, ebben igazad van. Na, jól emlékszem, akkor az előző alkalommal elég későn éjszaka hagytuk már itt Yorkot, és holnap az lesz a feladatunk, hogy Greenville városának a lakóit a város közösségi centrumában összegyűjtsük szépen, és mondjuk nekik egy beszédet, tájékoztassuk őket arról, hogy mi újság ebben a kisvárosban is, és mire lehet majd várni. Közben láttam, valaki kérdezte, hogy még mindig korgi kutyám volt-e. Martinus, most is korgink van. Nem csak volt, nem múlt időben, jelen időben szerencsére még mindig van korgink. Kerry baba, aki ott fekszik a ruhásszekrény mellett, és már mozgatja a füleit, mert tudja, hogy róla van szó. Szervusz, sikkes katona, üdvözöllek téged. Igen, ezen tényleg érdekes a szarvas, az azt szerint változtatja a úgymond éberségi állapotát, hogy York mennyire fáradt és mennyire áll. Most mert látjátok, az én Yorknak az energiaszintje már eléggé lent van ott a tévéképernyőn, ezért a szarvas is így lehajtja a fejét, meg próbál életben maradni, próbálja magát megrázni. Ezen a nyuszim sajnos már jó pár éve eltávozott köreinkből, szóval ő már nincs velünk. De biztos vagyok benne, hogy most egy sokkal jobb helyen van. Igen, szegény Nyuszi, ha még élne, akkor plusz 20 plusz éves lenne. Mondjuk Pali Nyuszi így is eléggé túlélte magát, ilyen nagyon matuzsálemi éveket élt meg, ilyen 11-12 évet élt, egy normál házi nyúlkában, nagyon nehezen él addig, szóval baromira örülök, hogy eddig eljutott az én drágám, mielőtt szegény elaludt. Szerbusz András! Sikes katona, 2 hónapja tag! Ez az! Nice! Achievement, nice. Örülök, hogy 2 hónapja csatornatag vagy már. Nagyon király. Nem tudom, hogy tegnap amúgy figyeltétek-e a közösségi oldalaimon a kiírásaimat, de tudjátok, hogy tegnap megjelent a Ghostwire Tokyo, egy nagyon királyjáték, és tegnap Effi a Twitch csatornáján elkezdett belőle végigjátszást készíteni. Itt a élőadásom leírásában többek között megtaláljátok az ő közösségi oldalait is, ha tehetitek, kövessétek őt is be a Twitch csatornáján, mert fog játszani a közeljövőben a Ghostwire Tokyo-t, fog a közeljövőben játszani Genshin Impactot, meg Witcher 3-at is. Most ő is belecsapott a streamelésbe, és nagyon ügyesen csinálja, nagyon élvezni, nagyon látszik rajta, hogy szereti. Szóval érdemes őt is követni, amikor én nem csinálok semmit, akkor ő szolgáltat majd nektek tartalmakat, és itt tök jó felváltjuk majd egymást. Nagyon kis dinamik duó szinten. Így van, ezt őszintén ajánlom nektek. És természetesen a élőadásai chatjében én is mindig ott garázlálkodok és fárasztom a népet. Crying. Kérdezzétek meg nyugodtan Okámit, mert tegnap szegénynek az agyára mentem a majmos banános hülyeségeimmel. Nyugodtan kérdezzétek meg őt a chatben, mert úgyis itt van. Biztos vagyok benne, hogy örömmel válaszol minden fárasztó kérdésetekre, hogy miért kérdezem meg tőle, hogy unja a banánt és ilyesmi. Na de mindez csak vicc, szóval. Ne vegyétek komolyan, ez csak ez egy kis kedves baráti piszkálódásom. Nos, nekem is egy német juhászom tavaly novemberben. Ó, László, fogad őszinte részvétemet, biztos vagyok benne, hogy nagyon, nagyon aranyos kedves élete volt melletted.
Ó, Máté, mikor lesz majd Star Wars folytatás? Legkésőbb május 4-én biztos. Oké? Tudom, hogy lógok nektek azzal a végigjátszással, a Jedi Fallen Order végigjátszás folytatásával. Nincs elfelejtve, előbb-utóbb sor fog kerülni arra is. Jövő héten, jövő hét közepetájékán, ha már így a függő végigjátszásaimnál tartunk, a jövő hét közepetájékán érkezik majd PC-re is a Death Strandingnek a Director's Cut kiadása. Így aznap, amikor ez a játék megjelenik PC-re, akarom PS5-ön folytatni a végigjátszásomat élő adásban, a Director's Cut kiadásban, szóval majd ahhoz is csinálok YouTube-on egy élő adás eventet, történetet, hogy tudjátok majd, hogy mikor indul el és mikor lehet nézni. Hát a banánkoma meg volt. Oké, új örülök, hogy megetted a mai banán adagodat. Viccen kívül a banán rohadt jót tesz a testedeknek, szóval érdemes naponta legalább egy darab banán megenni, mert rettentő finom is. Igen, én mondtam már régebben, a Nier Automata végigjátszás, majd előbb-utóbb újra fogom kezdeni az elejétől, mert úgy lesz az igazi. PC-n kezdtem el ugye azt a végigjátszást csinálni, és PC-n sajnos akkoriban, főleg a Steam-es verzió nem volt éppen a legjobb. Szóval több mint valószínű, hogy Xboxon fogom azt is majd újra kezdeni, és akkor újra belevágunk abba is. Eleget beszéltem most már. Szerbusz, Domingo. Szervusz. Na szóval, Yorkot el akartam küldeni aludni nehéz nap után. És kezdődjön el a következő nap. Nézzük csak. Legyen egy mély csikálás Yorknak a jussa. Nem megérdemli. Szerbusz, Tamás! Na. York viszont éhes lett. Ezért mindjárt elküldjük őt enni. Először is megnézzük, hogy eléggé meg van-e borotálva szépen a pofánk. Ó, mehet az a link, igen, ott van Effinek most a Twitch csatornájának a linkje. Szóval érdemes ott őt követni, mert jópofa gamer és cosplay tartalmakat is fogtok majd látni, sokszor a kettő vegyítve. Ó, Iza, de jó, hogy mondod, a Sinking City-t is, na, ugye azt is félbehagytam. Isten verte Sinking City-t. Azzal még nem döntöttem el, hogy mi legyen, hogy elkezdjem előről, vagy folytassam el ott, ahol abba hajtunk. Valószínűleg azt is el fogom kezdeni majd előbb-utóbb előről. Köszönöm szépen a támogatásodat, Botond. Rossz irányba megyek? Így van, rossz irányba megyek. Hát, András. Ez van? Ez van. Szevasz, Polly! Mi van, öreglány? Hi. Esik most kint az eső? Polly azt mondja, hogy kb. Mindig esik itt az eső. Ejjjjjjj. Hol van az autóm? A sok közül választok mindjárt egyet. Gergő, ne haragudj, de hívásban nem fogok neked kérdésekre válaszolni, meg hogy nagy általában úgy nem nagyon is senkinek se, ne haragudj emiatt. Bármi kérdésetek van, azt szépen írjátok meg a élőadás leírásában látható közösségi oldalaim egyikére, és majd előbb-utóbb válaszolok. Hívásokat nem szeretnék lebonyolítani semmilyen módon. Ajajajaj. Ah. So, where shall we go next? Egy pillanat, még csak 7 óra van a játékban, mikor nyit ki a rendőrőrs? És még mielőtt oda megyek. Ezért ezt érdemes megnézni, mert nem biztos, hogy be fogok tudni menni. Na se baj. Effi ott jött még egy linket. Nice.
Hát Máté, az egy kifejezés, hogy heavy rain van ebben a játékban. Hát Iza, sajnos autóvezetés közben csak ezt az átlag zenét fogjuk hallani. A fütyülő zene az különleges alkalmakra van tartogatva a játékban. Nézem, hogy Effi nagyon sok linket küld itt nekem. Vasz linkek lennének megadva a leírásban? Nem? És nem az lenne a leírásban? Azért adtad be? Jó, oké. Jó, csak azt hittem, hogy ne adj Isten, valamit elcsesztem a másolásnál, és régi vagy rossz linkeket raktam oda be, de akkor oké. Hú, akkor jó. Polly! És mivel esik az eső, ezért semmi sincs nyitva, mert ez a város nagyon-nagyon-nagyon babonás hely. Na nem baj, ettől függetlenül elmegyünk a rendőrségre. Megnézzük, mit tudunk csinálni. Szerencsére vannak lehetőségeim arra, hogy hogyan tudok időt skippelni a játékban, hogyha valamire esetleg várni kell. Ugye délután 3 órára kell oda mennünk a közösségi centrumba, szóval hogyha közben eláll a... zárva van, igen. Szóval, ha esetleg közben elállna az eső, az mondjuk király lenne. Na se baj. Zach, is there something here that you want to check out? We need to be at the community center by 1500 today. Just think of talking in front of all those people. Nézzük csak, van nálam ennivaló, szóval Yorknak az éhségét tudjuk csökkenteni. Például ezzel a turkey szendvicssel. Ó, de felment, oda nézzetek. Illetve, hogyha nagyon szeretném, akkor tudom ezeket a trading cardokat is gyűjtögetni, amik is szanaszét elszórva vannak a pályán. Lily Ingram, őt hamarosan meg fogjuk majd a mai nap folyamán ismerni. Jól emlékszem, az a kártya be van zárva egy elég hülye helyre, és nem igazán lehet azt onnan összeszedni. Vagy csak én nem jöttem még rá, hogy hogyan. Örülök, Norbert, köszönjük szépen az információt. Chainsaw Man. Tessék? Ah. Nice-y. Igen, az a terep be van zárva ott egy kulccsal, és még nem sikerült rájönnöm, hogy az ördögbe lehet azt kinyitni. Na, bejöttünk szépen egy fedett helyre, hogy Yorkra ne essen rá az eső. És arra tudjuk használni a cigarettát, hogy felgyorsítsuk az idő múlását. Elbagózunk itt mondjuk úgy 3 órát körülbelül. Ó, szuper, és most már be is tudunk menni a rendőrösre, és tudunk a többiekkel 10 óraízni is. Máté, egyelőre most nem tervezek nosztalgia van a végigjátszást a közeljövőben. Szerbusz, gárdista! Szeretettel köszöntelek téged is. Ödv.
Na, sitz befelé! Bam! Szó szerint. Hello, kedves mindenki! László, én imádom ezt a játékot. Hogyha ennek a végigjátszásomnak az előző részét nem nézted még meg, akkor tudd, hogy én ezt a játékot nagyon szeretem. Szerbusz, Funky! Thomas? Hami, csinálj nekünk kérlek szépen reggelit. Akarom mondani 10 órait. Yes, please. I'll have it ready you in just a jiffy. Yes, sir. So, what exactly do you want to talk to everyone about? This case goes deeper than you think. The townfolk may have heard about the murder, but they don't understand it. It's a very dangerous situation, and I need to warn them properly. I hope most of them are decent enough to come. No problem there. Emily has made all the arrangements. I've told everyone to gather around between 1500 and 1700. Great. Reminds me of a film I saw recently. The town is under attack by aliens, and so the mayor calls all citizens to the town hall to warn them. However, seeing this, the aliens attack the hall and wipe them all out together. Is that relevant, Agent York? The way they killed was fantastic. They used a combination of balloons and meat sauce for exploding heads. Those aliens start firing their death rays and heads start popping. Splat. Really quite something. Agent York, some of us are trying to eat here. I know, Emily, I'm one of them. Well, your cooking is the best, Thomas. Thank you. Nope, no problem. Nice. Ó, gárdista, mielőbb jobbulást kívánunk neked is. Minket is egy picit elcsípett a hirtelen jó időben a megfázás. Emily? No. Hát ugye York bízik abban, hogy minél többen fognak eljönni a városlakók közül, mert ez egy olyan veszélyes szituáció, amiről szeretné a városlakókat tájékoztatni. És egyből utána elkezdett egy filmről beszélni, és hogy oldották meg abban a filmben azt, hogy amikor jöttek az űrlények a filmben, és elkezdték lőni a lakosságot, és hogy oldották meg a filmkészítők azt, hogy a lakosság feje szétrobban, amikor jönnek a halálsugarak, és telibe találják őket. Emily pedig kiborult, hogy York ügynök, ne beszéljen már ilyesmikről, valaki enni szeretne itt, York pedig egyből, tudom Emily, én is enni szeretnék. Tripák. Emily, tudunk veled pár szót váltani? Fú, Dávid, nekem is porallergiám van, szóval nagyon jó. Meg tudom érteni teljes mértékben, hogy az mennyire nehéz, szóval kitartást kívánok neked. Gergő, te pedig szépen hallgassál le fire, jó? És vedd tudomásra azt is, amit én mondok neked ezekkel a dolgokkal kapcsolatban. Köszönöm szépen. Emily azt kérdezi, van-e valami az arcán? I guess not. George? George nincs itt. Mi ez? Mit lehet nézni George asztalán? George? Oh, payment details. Oh. Oké. Oké. Legkésőbb 3 órára kell oda mennünk a közösségi centrumhoz. És... Ó, jaj. Hogyha még mindig esik az eső, az okozhat sajnos problémákat, de... Be akarok nézni egy boltba. Be akarok nézni egy boltba, hát ha tudunk más emberekkel találkozni, még illetve vásárolgatni dolgokat.
Ez igen. Nice. Effi, nice. Nice. Hopp. Közben látom, valaki kérdezi, igen, Norbert, igen, ha jól emlékszem, kell ebben a játékban akkor büntetést fizetni, hogyha nekimész más emberek járgányainak. Igen, jól tudom, kell büntetést fizetni ilyenkor. Ha átjövünk erre, ez egy nagy büdös zsákutcába végződik. Viszont, hogyha... Több mint valószínű, az a bolt sincs itt, ahová én szeretnék menni. Köszönjük szépen, Sikkes katona, a támogatásodat. Zach, if you notice anything, just stop me. Na se baj, próbáljunk meg azért oda elmenni, hát ha. És ha nem tudunk bejutni, akkor egyszerűen elmegyünk a közösségi házba, és ott is elcigizgetünk még ugyan kb. 2-3 órát. Amíg nem jönnek oda az emberek, nézzünk gyors térképet. Habár most jobban belegondolok, elfelejtettünk kávézni a hotelban, szóval azt okvetlen be kell pótolnunk. York nem kávéval kezdte a reggeliét, az egy hatalmas nagy bűn. Hadd nyugtassam meg magam, hogy jó irányba megyek. Oké, majdnem rossz irányba mentünk. De csak majdnem. De elit harcos, én is így gondolom, hogy York a Támad a Mars című filmről beszélt. Ebben a játékban rengeteg ilyen régebbi klasszikus filmről fog York beszélgetni, csak úgy véletlenszerűen az emberekkel, meg Zackkel, vagyis a játékossal is. Igen, ahogy Effie is írja, Churchill most vidéken él, és éli a vagány vidéki macska életét, és halálszerelmes egy cicalányba. Nino. Szabad előznöm, köszönöm. Hát Fanchi, úgy ég az a cigi, hogy York biztos nagyon lassan szívja, vagy elszív közben 3-4 dobozt. Videójáték, úgy ég ez a cigi 3 órán keresztül. Hát ezen... Ha nem baj, akkor ezt a szituációt nem részletezem, hogy Churchill miért él most vidéken. Júj! A francba. Látod, megkarcoltam ettől a témától az autót is. A lényeg, hogy kellett hoznunk egy döntést, ami miatt változtak dolgok, de ne aggódjatok, Churchill nagyon jól van vidéken. Időről időre meg szoktuk őt látogatni. És biztosítatlak benneteket, hogy baromi jól van. Oh yes, let's go have kávé. Szerbusz csongor. Rossz helyre jöttem, se baj. Let's go have kávé. Itt is van. Váratlan baj közelít feléd. Szerencsés tárgy az öngyújtó.
kávézás megtörtént. Akkor hát nincs más hátra, mint menjünk el akkor a közösségi házba. Az eső miatt most úgy sincs nyitva kb. Semmi. Menjünk el szépen a közösségi házba, és akkor várjuk ott meg a 3 órát, amíg tudjuk tovább görgetni a sztorit. Polly, itt van esetleg még? Megnézem már, hogy Polly hová ment. Szerbusz János! Szerbusz Sparky! Ó, ezzel kijöttünk ide. Fök, menjünk csak vissza. Netflixen Garfield, nice. Szerbusz Ingrid, örülök, hogy így gondolod. Örülök, örülök. Oké. Erre kell mennünk. Oké, ez egy térkép a városról, meg a kiemelt helyekről, hogy hová érdemes menni. Menjünk szépen erre, ezen a folyosón. Hopp, ez zárva van, elnézést. Jó Shrek musical, biztos nagyon jó. Ó, de ez az ajtó zárva van. Ez kedves tőled, Iza, köszönjük szépen, hogy így gondolod. Ó, micsoda kis kertje van itt Pollynak. Az a piros növény, hogy kitűnik mind közül. Ezt a fajta növényt sehol máshol nem láttam ebben a városban. Csak én gondolom úgy, vagy ennek kihaltnak kéne lennie. Piros növény, mi? Ó. Talán meg tudjuk itt kint kerülni ezt a helyet, és meg tudjuk lesni, hogy Polly mit művel. Kicsit vandálkodunk itt. Édni. Ezt is esetleg szét tudom csapni? Nem. Hiszem. Nem. Ó. Elnézést. Édni. Nem, Martinus, ebben a játékban sajnos nincs kék meg zöld növény. Ha itt be tudunk lesni, és meg tudjuk nézni, hogy Polly mit csinál ebben a szobában. Áll az ágyikójában, és tesz vesz. Csücsül. Gondolom a férjével ez volt a saját hálószobájuk, amikor még a férje élt.
Hát Norbert, Erik rengeteget dolgozik, és sajnos nagyon ritkán tudok vele beszélgetni. Hiányzik is nekem a bolondos kobakja. Az az igazság. Na jó van, most megnéztük itt Polly kis rejtek helyét. Menjünk vissza a dolgunkra. Milyen hatalmas ez a hely. Eriktusmentés. Hát figyelj, elit harcos, igazából ebben a városban jelen álláspont szerint kb. Mindenki is gyanúsított lehet, akit York nem csekkolt már le személyesen, szóval az igazság az, hogy FBI ügynökként szerintem megvan a joga hozzá. Bármennyire is nem tűnik Polly annak a veszélyes gyanús figurának. Nézzük csak, hogy jutunk el a legkönnyebben a közösségi központhoz. Látom, valaki már itt is van. Oké. Jó van, ezt a főutat kell követnünk elvileg, és akkor szépen lassan odaérünk. Zach, if you notice anything, just stop. Ó, Dávid, ezzel a kijelentéssel várjál csak egy kicsit. Hát László, az előző mondakonon kint voltunk amúgy, csak ezt nem szeretem nagyon híresztelni. Hát ezekre a rendezvényekre úgy szeretek első körben kimenni, hogy Effivel, illetve a barátainkkal kimegyünk szépen, aztán jól érezzük magunkat, aztán hogyha találkozunk ott valakivel, aki ismer minket, és vagy felismer minket, és mondjuk kér egy közös képet, akkor annak ezer örömmel szívesen. De alapjáraton ezt ilyen személyes programként kezeljük, és úgyis megyünk ki rá. Szóval ezeket nem feltétlenül szeretem így beharangozni, hogy hello, most ide megyek. Hopp. Igen, Erik a Resident Evil 5-ben nagyon szeretett humorkodni a nyáladzók mellett, ahogy semben kellett volna maradni. Na se baj. Zach, we can take a rest if you're tired. Köszönöm szépen, Iza, örülök, hogy ezt így gondolod. Na, előttünk van a közösségi centrum, mindjárt odaérünk. Nem tudom, Norbert, valami jó játékot. A húsvéti nyulat. Yay!
Édni. Zach, Emily arranged for people to come between 1500 and 1700. We can't do anything here right now. Let's come back at the right time. Na. York szépen meg is mondta nekünk, hogy túl korán érkeztünk ide, szóval nincs más hátra, mint előre. Háromig el kell itt dadulködnünk. Ta-ta-ra-ra. Lehet menni. Szerbusz, Gilgamesh! Greenvale Community Center. Now that's an impressive building. The clock tower is impressive too. Zach, I haven't been on stage like this since elementary school. I'm not some tree in the wind this Iza, itt a time. kedvenc zenéd. Well, that was a tough role. That was a piece of scenery. Bright red tree. Thank you all for coming today. Getting right down to business. Agent Morgan from the Federal Bureau of Investigations wishes to speak with you. Good afternoon. I'm Special Agent Francis York Morgan. Some of you are already aware by now of the tragic murder of Anna Graham. Truly a heinous, terrible crime. I've come to this town to solve the murder of this young, beautiful girl, and to bring the one responsible to justice. Unfortunately, incidents like these have a tendency to happen again. I asked to have you gathered here so I can share some advice in order to minimize the risk of further fatal incidents. Firstly, please stay away from any dark, dangerous, isolated places. Those of you with children, especially of Anna's age, please guide your children away from such places at all costs. Secondly, avoid going out when it is raining. Now, I've heard the folklore story, the raincoat killer. There is a chance that the murderer is mimicking the story. Women should also be especially careful. I would hate to see more victims. Who's the fashionably late one? That's Carol, Thomas's sister. She owns a bar. Thomas's sister. Excuse me. So, as I have said, avoid going outside when it is raining. Young women should be especially careful. Report anything or anyone suspicious immediately. The murderer will be caught and brought to justice. But you must all remain on guard until we do so. That's all I have to say. Thank you. Igen, sikkes katonának játéknak az egyik varázsa, hogy a zene van, akkor az üvölt, főleg párbeszédek közben.
sins we must not frown. The loss of Anna was for that debt. When purple fog covers our town, we'll all wander in hell, I fret. So says Mr. Stewart. Sure knows how to steal thunder. Well then, Zach, let's ask some questions before all these guys leave. És akkor most gyorsan lerohanunk mindenkit. Leugrunk a lépcső mellett. Még mielőtt elmennének. Mysterious and very poetic. But I don't think many of your audience appreciated it. Mr. Francis York Morgan, the purple fog appears with rain, soiling and ruining our town. The evil does not drain. Find out why the town is soiled. Remove the source from which it boiled. Then and only then your case is solved. But for this to happen, to solve the crime, properties to the wrong. It is not yet mine, that is, Mr. Stewart's time, not mine. But if you, Mr. York, find the right timing to chat with me, that is, with Mr. Stewart, may it be informative and fruitful, you will see. So says Mr. Stewart. So, Harry, you know something. But there's some reason why you can't tell me yet. Is that what you're trying to say? Cut the poetic rubbish, Harry, and tell us what you know. We could force you to talk, you know. Mr. Francis York Morgan, pay close attention to the signs, the omens, and the premonitions. Small they may be, they still are finds, and helpful to your investigations. So says Mr. Stewart. Thanks for the warning, Harry. But don't worry. Me and Zach, we know what we're doing. Valaki itt hagyta a fekete kávéját. Na igen, szóval York szépen elmondta itt a nagy érdeműnek, hogy nyomozást folytatunk itt a városban Anne Grahamnak a gyilkossága ügyében, és amíg a gyilkost meg nem találjuk, addig mindenkit óvaint attól, hogy elszigetelt, sötét helyekre menjen, főleg egyedül, és akinek van gyermeke, aki Annának az életkorába tartozik, őrájuk is nagyon-nagyon-nagyon vigyázzon, és mindenki maradjon éber, és nagyon vigyázzanak egymásra, amíg a gyilkost el nem fogjuk. Láttuk, hogy kicsit késve, de érkezett egy hölgyemény, aki egyik velünk dolgozó rendőrtisztnek, Thomasnak a nővére, és az egyik helyi bárnak a tulajdonosa, és énekes is ott. Csak ő hordott ebben az egész bagásban látszólag magas sarkú cipőt, ami egy, akár hiszitek, akár nem, egy nagyon fontos plot point, illetve megjelent ezen a gyűlésen ez a Harry nevű gazdag hapsis, aki az egész város, meg az egész városnak a területének a tulajdonosa, és elmondta Yorknak, hogy ő tud neki segíteni, viszont ez csak a megfelelő helyen és a megfelelő időben fogja tudni megtenni. Mindezt nagyon kriptikus, nagyon rejtett, nagyon versbe foglalt, egyedi módon fogalmazta meg. Erre a sheriff George nagyon mérges lett, és ráparancsolt Harryre, hogy ne akadályozza a nyomozást, és azonnal osszon meg velünk mindent, amit tud, de Harry nem enged. George fel is adta a próbálkozást, és most kimegyünk ebből az előadóteremből, és megpróbáljuk az összes még itt lévő lakost elcsípni, hogy mindenkivel tudjunk váltani pár szót. Na hajrá! Gyorsan kiszaladunk innen, ugyanis nem marad itt örökké mindenki. És
A legtöbb embert szeretném elcsípni. Na, itt van például Carol, ő Thomasnak a testvére. Szavasz, Carol! Anna was an airhead. What do you mean? Are you saying she was killed because she was an airhead? Or are you saying that she was an airhead for being killed? I'm sure she's still an airhead, even in heaven. She changed her hair every day. If she lost a pound, she'd be ecstatic. Gain one, and she'd almost be in tears. She broke many, many plates every day at the diner, and she'd always have a smile on her face. Always having fun. Everyone looked at her and knew she was a cute, adorable, loving airhead. But they would be smiling right along with her. I wouldn't be surprised if the angels smiled with her too. Isaac and Isaiah said that Anna was a fairy of the forest, a goddess. Hát Caroltól túl sok mindent nem tudtunk meg. Azon kívül, hogy Anna nagyon kis jókedélyű hölgyemény volt. És a helyi étteremben dolgozott. I'm FBI Special Agent Francis York Morgan. So Anna was killed. But why does that bring the FBI here? I have an interest in murder cases involving young women. Well, you know, man, this might just be another case to you. But it means the death of a friend to me. I don't want you taking this lightly like it's just another case. I never take anything of this nature lightly, I assure you. I'm here to apprehend the perpetrator who did this. Yeah, because local enforcement can't shine their own boots, right? Good point. You can't always count on the police now, can you? But that doesn't mean you're going to capture the perpetrator yourself. Quint. How do you know my name? I memorized the name of every citizen before arriving in town. I also know about you and your significant other. You mean Becky? Don't underestimate the FBI. We know and see everything. I'm sorry if I was a little harsh. I want to help, I do. Okay? Okay, Zach, I'll tell you how I knew his name. He's got a small Q on his hat. That was the only name beginning with Q that I could think of. He was even kind enough to tell us his girlfriend's name. I can read him like a book, Zach. Ha! Ez ilyen. Suspect. You're York, right? I'm Richard Dunn, the owner of the Darts Bar, Swery 65. How'd you like the town? Oh, it's great. Aside from the murder that happened here. Yep. Murder just doesn't fit with a small town like ours. Well, Richard, I'll have to correct you on that. Crimes don't care about size. Big town, small town, just isn't a factor. I guess you're right. So, how did you know Anna? I've known her since she was a child. She was the same age as my son. You know, she always stood out, being pretty and all, just like her mother, Sally. What do you know about Sally? Well, I went all through school with her right here in town. I never thought our children would be the same age. I don't see her here today. Ah, well, see, she lost her husband, and this time it's her daughter. She's at home right now, trying to make peace with it all. You seem to know a lot. How long have you been in love with her? Szervusz, Mark, köszönjük szépen. Don't go there. That scar of yours tells me you got your hands full too, right? Let's not dive into personal matters. It'll be better for you and me. You're right, Richard. Collecting gossip won't help with the matter at hand. Na, megismertük Richardot és Quint, akik a helyi darts barban dolgoznak, aminek a neve Swery 65, slusszpoén, ez ugyanaz a Swery 65 a művészneve a játék készítőjének is. Ez az ember.
Good evening, Agent. Good evening, Mr. Brian, the gravekeeper. Brian. Mr. Brian. I like the retro look. Auditioning for Little Grave on the Prairie? Anna. Oh, she was so beautiful. Too soon. Too soon to go to the grave. So sad. So sad. I totally agree. That's why I'm here, looking for the one who did it. Were you close to her? Anna, her smile, so warm. Anna, blonde hair, so bright. Igen, Bence, ismerem a játékot, de még... Hát csak játszottam is vele, igen. There's a graveyard somewhere in town, Zach. I'm not excited about the idea, but maybe we should at least check it out. Gyorsan tovább. Csípjünk el minél több embert, mielőtt elmennek. Agent York, you make any progress? Of course, plenty. But tell me, Usha, when is Anna's funeral? That's still undecided. Sally isn't really in any condition to do it right now. Oh, Sally, tényleg. I don't see her here. Anna was her sole reason for living after her husband was deceased. Well, she's probably huddled up at home. And I should probably take some time to pay her a visit. Well, yes, you should. Sára várt ki a And I'd végét. appreciate it if you could, too. But don't go too hard on her, okay? Igen, Anna édesanyja Sally nem jött el erre a gyűlésre, azért mert otthon van és próbálja feldolgozni a lánya Are you halálát. getting closer to catching the murderer? Hello again, Fiona. Good to see you here. Well, Dr. Johnson told me to be here. He said it would be important. Well, that was good advice. He may be young, but he seems like a wise man. Oh, and he's a very hard-working person, too. Everyone thinks he's some kind of weirdo, but I don't think so at all. People don't understand why he's in the autopsy room all day, but I do. He's doing research to make the world a better place in the future. You know, he already made a fortune in LA with his career. I did not know that. You didn't? Oh, the doctor is a very rich man. He has a really big house over by the lake. Amazing, Zach. He must be loaded. Rich and young. A perfect combination. But you don't get that feeling from him at all, do you? He doesn't show it. That's one of the things I like best about him. Well, I could have been fooled if it weren't for you. Thanks for the valuable information, Fiona. Steve! Ne. Steve a Resident Evil Code Veronica X-ből ne jöjjön ide. No. Jó szándékú meg mindent, de el fog baszni mindent. Ne jöjjön ide. So you're the FBI agent, are you? I'm FBI Special Agent Francis York Morgan. I'm the general. I fought for my country in the Vietnam War. A real-life war hero. So why are you living here? Soldier, this is my hometown. After a man returns from war, there's no place to go other than his hometown. Your little speech, you mentioned the raincoat killer. Was that a problem? You imbecile. The raincoat killer's no myth, not mere folklore, not a fairy tale. It's based on actual events that happened in this town. It is. I'm interested. Can you tell me more about this? You kids today don't even know how to ask for something right. Soldier, if you want to hear more, you come to my office. He literally exudes raw power, Zach. Despite the credibility issues, we should give him a visit. One thing, though. Calls himself a general, but isn't that a sergeant's uniform? Oké.
Van ebben a városban egy katona is, aki a vietnámi háborúban harcolt, és ő a helyi roncstelepnek a idézőjeles vezetője. És ő nem örült annak, hogy York a beszédében megemlítette a piros esőkabátos gyilkost, mint helyi városi legenda, mert állítólag nem városi legenda, a gyilkos létezése konkrét eseményekre épül. I'm U.S. Special Agent Francis York Morgan. And you are? Olivia, Nick's wife. Anna worked at your husband's diner, right? What kind of girl was she? Well, she was a very hard worker. A nice girl. Az ő éttermükbe dolgozott Did you Anna. ever see her acting strange? Well, not really. But there was one thing. Well, you see, the diner closes when it rains. Many shops do that around here, as you might have heard. Anyway, Anna always seemed unfocused the day after it rained. And came in late, too. It was almost as if she used up all her energy the day before. Come to think of it, that was really strange. Did that legendary monster really kill her? It wasn't a monster. Just a criminal. Criminal I'm going to catch and bring to justice. I'm U.S. Special Agent Francis York Morgan. I presume you are the owner of the diner that Anna worked at? That's right. I'd like to ask you a few questions about Anna Graham. Did you notice anything strange about her prior to the incident? Nick, are you hiding something? No, nothing. You're sure? Servus, I'm sorry, Cleopatra. but I don't like repeating myself. Jó van. Nick annyira nem bőbeszédű. I'm FBI Special Agent Francis York Morgan. Please, call me York. Wesley, owner of the gun store called Panda Bear. People around here call me the gunsmith. A helyi fegyverboltnak a tulajdonosa. Was there something you want to ask me? How do you make a living running a gun store in a place like this? I'd be worried because there can't be that many customers. Worry gives a small thing a big shadow. I do gunsmith work in my shop, too. If you got the skills, the customers find you. All you need is a network. Ó, szervusz, Scott Killer. Még lehet most azonnal fegyvert is venni nála, meg töltényeket, ha mindent, és van nála nyalóka is, jelzőfény, illetve géppisztoly, meg töltények. El is hozta a kis boltját. Nagyon jó. You've got quite a selection here. No wonder people come from all around. Even today, a customer paid me to go to Seattle for some help. I just got back. I see. Szervusz, V, szóköz, alu. 75. Hello. I'd like for you to take a look at my gun. Understood. Look forward to it. The shop will be open again tomorrow. It's usually open from 2000 to 0600. See you then. Oké, a fegyverbot nagyon későn van nyitva. Ó, ezt a csávót imádom. Hey there, FBI. I'm Keith Ingram. FBI Special Agent Francis York Morgan. Please, call me York. That's what everyone always calls me. Okay, York. No problem, man. So, Keith, I hear you run the Milk Barn convenience store. That's right, man. Rock and roll! Do you sell raincoats there by any chance? Yeah, but nobody ever buys them, though. Anyone who wears one of them, I say, just ain't a rocker. But you know, that scar of yours, now that scar rocks. This scar rocks? Now that's a new one. I'll drop by your store soon, and let's talk then. Yeah, cool, man. Rock on, FBI! Imádom ezt a csávót.
You're Isaac and Isaiah's mother? Yes, I'm Lily. Szerbusz, Bushman. I'm FBI Special Agent... Agent York, right? Szerbusz, Monica. The handsome special agent from the big city. The facial scar trademark. The way you introduce yourself. Everyone's talking about you. Well, I can't say much about the scar. But the way I introduce myself, Zach and I consider it a kind of ritual of sorts. Everyone has their own rituals. It's like always leaving the house left foot first. It's one of those things. You certainly are a funny one. So, have you noticed anything strange or out of place recently? Well, Becky's been taking a couple of days off from work, but aside from that, I heard she was in shock after the murder. But... You think there's something else? Well, I took the boys along to see her today. She's always so kind to them, and they love seeing her too. But she took in the boys and told me to wait outside. Something about a special secret between just the three of them. I just couldn't understand it. Now that's interesting. Thank you, Lily. Perhaps we should give Becky a visit tomorrow, Zach. Határozottan ezt a Becky nevű hölgye mind meg kell látogatnunk, mert ez a párocska a helyi mindenes boltnak a vezetői lényegében, és van 2 fiúk, akiket az előző részben kikérdeztünk, mert ők találták meg a nagypapájukkal ennek a holttestét az erdőben. És ez a Becky nevű hölgyemény, aki, ha jól értettem, az ő boltjukban dolgozik, ennek a 2 fiúcskának mondott valamit, de csak úgy, hogy bevitte őket a házába, az édesanyjuk kint várt a ház előtt, és ez valami titok, amit a fiúknak mondott, és ez rettentő érdekes így. Fú, na ez a karakter még egy érdekes figura. Oh my pot is getting cold. Hey, mister, my pot is getting cold. You are... who? What are you saying? I'm Sigourney. Sigourney. Okay. Now, what is the matter? Can you explain? No time for chatting. I need to hurry. My pot is getting colder. Oh, you're useless. Zach, we've met all sorts today, but really, she takes the cake. Amazing. Hey, good looking. Nice speech. And you are? Oh, I'm Gina. I'm married to Jack. He runs the gas station. Call me the Rose. You look pretty... revealing. Oh, this old thing. Oh, you should see some of my other clothes. You? Oh, now you are cool. That scar really is a turn-on. You should come to my station. I'll give you a little extra service. That would be great. I can't believe how expensive gasoline is nowadays. Some extra service would be great. Now, about my current case. Do you have any information on Anna? Have you seen anything suspicious? Oh, I don't know. Talk to my hubby about the difficult stuff, okay? This is getting us nowhere, Zach. Nehéz dolgokról vele nem lehet beszélgetni. Na és itt a drága férje is, akivel az előző részben már találkoztunk. Shut it! I might open up if you introduce me to, I don't know, a Ben Franklin or two. Oh, what a creature. Guess there's always someone like him in every town. Éppen ma akartam dicsérni, hogy éppen nem köpött ki, de... Jim, thanks for your help in the forest. How are Isaac and Isaiah? They're fine. They really seem to love their grandpa. Well, I guess they do, son.
I want to keep them away from the filth of the material world as much as I can. Their mother agrees, which is why she lets me take care of them so often. And that's why I want you to solve this case quickly and go home. Those rumors about that scar of yours do more damage than good around here. I guess I reek of the material world, don't I? I have to, in order to do my job. But I understand what you mean. I'd think the same if I was born in a place like this, Zach. Polly, neked mi a véleményed erről? Mr. Morgan, you're quite an impressive public speaker. Really? Thank you, Polly. You reminded me a little of a play I saw when I was younger. What kind of play? I'm talking about back when this place was still called the Mercury Theater. When I was young, I used to come here often with my husband. God rest his soul. We'd come on the weekend to see the latest play. He'd always pretend to be uninterested, but I could tell he was excited inside. He was just one of those kind of guys, really, thinking about it now. Really, Polly? So what's your favorite play? Oh, well, I like so many. There was one in particular, but I can't recall the name anymore. Oh, it was a very famous one, too. Something by Shakespeare? Oh, no, nothing. One more bell that doesn't ring anymore. I've always been forgetful about the plays we used to see anyway. Oh, and my husband would get angry at me for forgetting what we saw. He'd go on for hours retelling what the play was about. His eyes were so sparkling, like a happy young boy. I see. So, what's your favorite play? Oh, I almost forgot, Mr. Morgan. We're going to have another guest soon. I have to get back and get things ready. Sorry for having to hurry away. I'll see you back at the hotel. Polly, hogy rákapcsolt. Zach, I think she could embarrass the toughest of the FBI's interrogators. She successfully avoided answering my question, Zach. Amazing. Na, Polly azt mondja, hogy hamarosan lesz még egy vendégünk. Szóval gyorsan vissza kell sietnie a hotelbe, előkészíteni a dolgokat. I'd like to let everyone go home now. Let's go outside. Talán pont időben sikerült végigkérdeznünk mindenkit, akivel eddig még nem beszéltünk a játékban. Imádom, hogy ez a csávó megy. Rock and roll, rock on FBI! Nyomja. Szerbusz, Oswald! Csoki. Well then, Agent York, do you have any plans for this evening? I was going to head back to the hotel and go over my notes. I need to contact HQ and give a progress report too. Okay, and let's call it a day here. Sounds good. Contact my office when you finish your report. We'll pick you up tomorrow morning. Diane, the owner of the art gallery. Ó, Oswald, én imádom ezt a játékot. Hold on, Agent York. We're going out to eat at Nick's Diner. Would you like to come with us? The diner? That might be nice. Thomas is a great cook, but Nick is the real deal. No visit to Greenvale is complete without eating at the A&G. A very appealing proposition. Zach, what do you think? We can always go back to the hotel. Oké, még köszönöm szépen, hogy itt voltál. Directly back to the hotel. Kitartás és jó éjszakát. Ja, menjünk velük együtt enni. Vacsizni a rendőr kollégákkal. Ugye sikes katona, nagyon catchy ez a zene. Nagyon-nagyon catchy. I've been sheriff here for a long time now.
This is the worst murder I've ever seen. Our town is a little odd in some ways, but it's usually a peaceful place. We had our fair share of cases, but just the regular stuff. A high school kid shoplifting from the milk barn, maybe. Or some hot-headed kids fighting, fueled on liquor. Nothing more than that. Agent York, what kind of cases have you dealt with in the past? Not much different from those you've just mentioned. The case I was on until last month, well, hú, ez egy durva sztori lesz. 7 girls in a 3-month period. He sawed their heads off from the neck and took them back to his house. He cleaned the skulls up and used them as utensils in his daily life. To eat from or as a urine cup. He hated women. That was his way of dealing with it. He'd fill skulls with ice, cola, and rum, then he'd down it in one gulp. For him, that was a holy ritual. The question of his mental state was the pivotal point in the court case. Oh, man. For me, he was insane. 100%. Drinking from the skulls, well, that is one thing. But those he had used to relieve himself, he would then just use them to drink from. Szerintem már bánják, hogy elhívták Yorkot magukkal. It's just not sanitary. Not sanitary. That's probably not the problem for most of us. What else? Ah, yes. An ingenious law school student raped over 800 victims. That was a nasty one. Thank you, Agent York. Now, let's talk about something else. És amikor azt hinnétek, hogy York nem tudja mással felvezetni ezt. That's a shame, isn't it? I was just about to get to the good part, too. Sounds like you live in a totally different world. És azt mondtam, még nem jutott el a jó részhez. An elite agent who just jumped out from a movie or something. In your eyes, we must look like we're just playing cops and robbers. I give up. I can't compete with you. Don't say that, Emily. The cases you have solved are all full-fledged crimes. A crime is a crime. Size doesn't matter. There is no big and small. Crimes always have a criminal and a victim. No victim will ever welcome a crime, no matter what its size. So, fundamentally, there is no difference in size. Well said, Agent Morgan. We work day and night to preserve peace and order in this town. You understand that, right? Of course. But still, I don't view shoplifting and Anna's murder as the same level of crime. Me neither. I never even dreamt that such a thing could ever even happen in this town. I keep on expecting to see Anna here in this diner, waiting on tables. Excuse us, Agent Morgan. We should have made dinner a more uplifting experience. Let's call it a night. Okay. Good night, then. Nice. Na, hát ez egy nagyon kellemes vacsora volt egy York ügynökkel. Szerintem már bánják, hogy elhívták segényt ide. Ja, Istenem. Na, mivel úgy értettem, hogy az üzletek, meg azon helyeknek a nagy része, amit én meg szeretnék látogatni, úgyis csak holnap lesz nyitva, és holnap lesz elérhető. Ezért arra gondoltam, hogy menjünk szépen vissza a hotelbe, és akkor menjünk tovább a következő napra, hogy haladjon tovább a sztori.
Cody-nak elvileg van egy mellékküldetése. Elvileg. Galaxy of Terror, Carol McLean és George Woodman. Ó, az a szórakozóhely most nyitva van, akkor oda még okvetlenül benézek. A hülye eső se esik most, szóval tök jó. Berzerus, közben látom a kérdésedet. Őszintén szólva örülök is egy kicsikét Dead Space remake-nek. Meg egy kicsit savanyú szájíz van a számban, hogy a Dead Space 3 EA szerinti anyagi bukása miatt kikukázták a stúdiót, akik a játékot készítették. És most meg remake-elik. Szóval valahogy nem érzem fairnek a dolgot, és örülök is neki, meg annyira nem is. Na de igyekszem majd ettől elvonatkoztatni, amikor majd megjelenik a remake, és majd játsszuk, és meglátjuk, hogy milyen lesz. Égyni. Új, jó, sepphelyes arcú videójáték remaster? Remake. Push it to the limit. De jó lenne, igen. Sára bármilyen furán is hangzik, sajnos még nem, de mindenképpen akarok Lovecraft könyveket majd a gyűjteményembe is olvasni is őket. A főbejárati ajtón akartam bemenni, de elkezdtem kukkolni az ablakon keresztül. Hello, George! Itt van Carol is. Őt most előadás közben nem szabad zavarni. De George-al tudunk beszélgetni. Az összes történet közül, amit a városlakóknak elmesélhettél, te pont ezt választottad. Az esőkabátos gyilkost. Megmondtam már neked, hogy ez semmi több egyszerű népi hiedelemnél. De kezdesz, George. Csak egyél egy jót, hát ha attól jobb kedved lesz. Majd attól jobb kedvem lesz, hogyha elkapod és lecsukod a gyilkost. Te lassítod le ezt a nyomozást, York. Oké, majd óvatosabb leszek. Ez az én városom, ezt ne feledd. Zack. Úgy néz ki, hogy a sheriff ellenségnek azonosít minket. Nem azt mondtad, hogy jelentened kell az FBI központnak? Na, nyugodtan mondd csak el nekik, hogy a helyi rendőrök problémát okoznak számodra. Esőkabátos gyilkos. Carol, hogy nyomja. Az esőkabát meggyilkoló. Nézzünk körbe még egy picikét a térképen. Az esőkabátok leölője. Ó, a Panda Bearben ott van Wesley. Hát, ha most itt van a fegyverbolt. Megpróbálok oda eljutni. Iza, ez egy nagyon jó kérdés. Ki utálja annyira az esőkabátokat, hogy megölni azokat?
Oh. Nem a gázt nyomtam meg, hanem a kiszállás a kocsiból című gombot. Oké, neked ezzel nem kell foglalkoznod. Bizonyára Emerit harcos nem csak azt a weboldalról, de a telefonról is lehet ám klippet csinálni élőadásból is, meg videókból is. Szóval tök jó. Wow. Köszönöm, Okami. Hálásan köszönöm szépen, hogy lenyugtatod a harcos véred. Csak megint a rossz irányba megyek, mi? Az Isten verje meg ezt a térképet ebben a játékban. Hát nézzem csak erre. Ez a zsákutcában. Nem, ez a jó. Ez lesz a jó út. Nem ez a jó út. Nem is ez. Reseteljük a térképet, please. Így. Erre? Majdnem. Ez is zsákutcába visz. Aha! Megvan a jó útvonal. Minek kell rádió ebben a játékban, Norbert? Igen, ha PC-re tervezi valaki megvenni ezt a játékot, ne a Steam-es verziót vegyétek kérlek, mert az a verzió sajnos nagyon hajlamos véletlenszerű lefagyásokra. A Good Old Games-es verziója ennek a játéknak sokkal stabilabb. De én ezzel az eredeti Xbox 360-as verzióval szeretek játszani. Mert amit a Steam-en meg Good Old Games-en tudtak megvenni, az már a Director's Cut verzió, ami egy kicsit ki van bővítve, de nekem ez a kiadás a kedvencem, az első eredeti. Igen, Okami, pontosan úgy, ahogy az előző végigjátszás epizódban elmondtuk. Először Xbox 360-ra jelent meg ez a játék, utána adták ki PlayStation 3-ra, majd PC-re. És a PlayStation 3-as meg a PC-s verzió, a Director's Cut Edition volt a bővített verzió, de se PS3-on, se a PC-s Steam platformon nem fut jól ez a játék, csak a Good Old Games az, ami ugye elfogadható. Illetve utánuk Nintendo Switch-re is megjelent ez a játék, szóval már Nintendo Switch-en is meg tudjátok venni, sőt a folytatása, a Deadly Premonition 2 az csak Nintendo Switch-re jelent meg eddig. Szerbusz Zoltán! No, sikes katona, kerültek ilyen plusz extraságok a játékba, például több ruha, egy picikét tupírozott grafika, illetve meg volt a lehetőség a játékban, hogy tudjál mi az ördögöt csinálni, házat venni Greenvale-ben. Ha jól tudom, ebben az alapverzióban, amivel most mi játszunk, abban nem lehet házat vásárolni. Szerbusz, really? Menjünk be a fegyverboltba. Hell yes! Open! Igen, Sára, York néha dúdol dallamot, hogyha rányomok a talk gombra, amikor feljön a button prompt. Hello, Wesley. Wow.
Welcome! Got a selection of good things on sale, stranger. Bye! De úgy néz ki, csak azokat árulja egyelőre, amiket a közösségi házban is árult. De ha jól látom, ő ad mellékküldetést is. Stranger! Talk! Aj, már. A talkra szeretnék rányomni. Finish. Na még egyszer. Szegénynek megint el kell rakni a puskát. Talk. Édni. You've got quite a selection here. No wonder people come from all around. Compliments do nothing. I strive to meet my ideals. Others may judge my results. The words of a true craftsman. Your job must be your hobby. No, I have another hobby. You do? Aside from work? Tell me then, what is it? It's nothing special. Since I was a kid, I always liked to collect cards. Cards? Like trading cards? That's right. That reminds me. I got this one after I came to this town. This is a precious one. Where did you get it? I picked it up around here somewhere. I didn't really think much of it. I see. Then how about a trade? A trade? Here's an idea. As a collector, I just love looking at rare cards. I'd love to take a look at the cards you have. I won't take them from you. And I'll give you something, depending on how many you show me. You'll pay me just to look at my cards. You really must be a card freak, huh? Oké, ha jól értem, akkor ő gyűjti azokat a kártyákat, amiket mi a városban találunk. Will you show me your cards? Zoltán, nem értem, miről beszélsz. You've got more than 8. I've never seen any of them before. I appreciate you showing them to me. Here's a little something, as promised. Oh! És ad nekünk saját magára egy gyűjthető kártyát. If you find any new cards, come show them to me, will you? És akkor neki tudjuk mutatni a kártyákat, amiket találunk össze-vissza. Oké. Én mondtam, a mellékküldetésekkel annyira nem szeretnék foglalkozni ebben a játékban, inkább a fősztorit szeretném tovább vinni. Mert mellékküldékből rettentő sok van. Akkor nézzünk már körbe, hogy néz ki ez a hely. Tel is tele van. Oh! Yeah! Na menjünk! Ferrari, nem vedd magadra, én sem tudom, hogy mi az ördögről beszél, de nem mindig, hogy magadra kell lesz venned. Engedd el. Ó, Emily házába be tudunk vajon menni? Kezdték, az zárva van, oda nem tudunk menni. Illetve lehet meg tudjuk látogatni a... Nem biztos, de lehet meg tudjuk látogatni az ezredest. Aranytelepen. D&D partizol közben, ez igen, hajrá! Jó étoszfát, köszönjük szépen, hogy jöttél. Jó éjszakát, jó pihenés, kitartást. Nino, Nino. Oh. Kop, kop. Nem hinném, hogy Emily ki fog hozzánk jönni.
De szerencsére be tudunk nézni az ablakon, mint valami igazi creep. Érdekes játék, kedves Bence. Az igen! Hogy le van ott égetve a fal? Emily állítólag a játék sztória szerint rettenetesen főzés. Lehet, hogy ez egy kis plusz poén akar lenni arra. Géppisztoly töltény van a postaládájában Emilynek. Oké. Nice. Benézek még itt is, hát ha itt többet látok. Hentai, igen, ahogy mondod, ami így van. Ez igen. Magas sarkuban és kis otthonkában, ha jól látom, Emily. Kőkeményen edz. Ez igen. Szuper, hát ezt megérte megnézni, úgy gondolom. És most röhögve gyorsan pattanjunk be a rendőrjárgányba, és menjünk el innen. York, York, York. Ott a Swery 65, nézzük meg, hogy az a darts bar nyitva van-e. Olyan nehéz fordulni ebben a játékban, kedves srácok, fogalmatok sincs. Yorki. Yorki hentai. Nézzük, hogy ez a darts bar nyitva van-e. Nyitva van? Nagyon jó. Zach, we'll finish our chat later. Let's take a walk around here. Te figyelj, Zoltán, hagyd ezt abba, légy szíves, jó? Bam! Oh! Haha! Double wrecked. Nice. Szép volt. Nem fontos ezen, nem fontos. Enni-inni lehet ebben a bárban. És itt lehet egy olyan mini játékot, vagyis mellékletet is elkezdeni, hogy lehet dartsokat dobálni. Oké. Beszélgessünk az apjával is még egyszer. Hey. Mert nem iszunk nyilván, mert vezetni fogjuk a rendőrautót. Az meg elég hülyén venné ki magát. Hova teszi a seprűt? Be a zsebébe. Ez biztos ilyen kínai kinyíló seprű. Előveszi a kis fogantyút, megnyom rajta egy gombot, és kinyílik.
Annáról nem igazán tudnak információt adni nekünk, ha jól értem. De York úgy gondolja, hogy lehet, hogy rejteget valamit. Igen, egy darts bart működtet, ez a jó ember, és ez a hobbija is. Hey! Lehet még vele beszélgetni, jól értem? Oké. De venni kell egy darts pisztolyt ahhoz, hogy tudjunk dartsot játszani. Hey! Hát ilyen random dolgok mennek a háttérben a televízión. Really? Ott a darts pisztoly. De tele van az eszköztáram, és nem tudom elrakni. Jó van. Nézzük meg, hogy meg tudunk esetleg szabadulni valamitől. Ami nem szükséges. Hát, ha ez elég lesz. Aztán már itt vagyunk, együnk is valamit. Mondjuk egy konzervnyi uborkát, miért is ne? Na, most már elbírom a darts pisztolyt. Hey! Hey! Nem sokára elmegyünk Yorkkal aludni, de előbb dartsozni szeretnék. Azaz! Hogy néz ki ez a darts pisztoly? Azt a mindenit. Szervusz László, köszönjük szépen. Na gyerünk, egy gyors darts. Oh yeah. Start darts. Állítólag ennek is rettentő az irányítása, de hajrá! Csű, azt a mindenit. Csúhú! Gyerünk. Milyen király zenéje van ennek a mini játéknak. És azt addig kell vajon csinálnom, amíg van elég töltényem? Úgy gondolom, igen, nem baj, ezt ellövöldözzük, aztán meglátjuk, mi lesz a vége.
Közben láttam, hogy Orsi elment, jó éjszakát neki így utólag is, nem tudom, hogy ezt hallja-e, látja-e. Oké, utolsó töltény. Wow, az utolsó töltény az ilyen lassítást kap. Az igen. Everyone sucks at the beginning. Na igen. Fasza. Oh, hello! Ó, ez ennek az édesanyja. Anna, where are you going? Don't leave me. Sally, igen. You there. Do you know where Anna is? Anna, my dear Anna. Zach, let's do this later. I don't think we'll get anything out of her like this. Igen, nem itt kell vele beszélnünk, hanem majd az otthonában kell őt megtalálnunk. És ott tudunk vele többet beszélgetni. Ettől függetlenül itt is elmond nekünk pár dolgot. Kérdezzük Ent a barátairól. Azt mondja, hogy ő jó gyerekek. De úgy gondolja, hogy az ő lánya nem töltötte az idejét rossz emberekkel. Carol-lal egyszer töltött időt, ugye Carol az Thomasnak a testvére. Oh. Igen, de ezekkel a fontosabb emberekkel, mint a Carol, meg azok az emberek, akikkel Anne dolgozott abban az étteremben, azokkal mind fogunk még bőven jó sokat beszélgetni. Szegény Sally még fejben azt a kirándulást tervezi, amire Annát el akarta vinni, és hát szegény nem dolgozza fel túl jól a dolgot. De kihibáztatná őt. Nem tudjuk a bárból elvinni a random ásót. Igen, felrájön, ezek a felirathangok valóban nagyon mókásak. Egyetértek veled. Ilyen tipik japán szerepjáték, ha felirathangok ezek. És minden karakterek más a felirathangja. Polvinak is például más. Na de most ha menjünk vissza az étterembe, majd a ronos telepen dolgozó ezredes urat később meglátogatjuk. Oh! Az anyád úristenit. Ezt nem láttátok, remélem. Ojjaj. Nothing. Just my imagination. Hát Code Killer, a Silent Hill 1-ből már van. Majd előbb-utóbb lesz a többiről is. Ha már útban vagyunk, van itt egy kártya. Yeah. Boom.
Ide veled. A köpködő. Szóval... menjünk szépen tovább. Vissza az úttestre, első körben. Sőt, Iza, jó, hogy mondtad, a Silent Hill 4 romból is van már nosztalgia van a végigjátszáson, nem csak a Silent Hill 1-ből. Yeah. Azt a kártyát is fel tudom venni, hello. De ezt csak trükkösen tudjuk megközelíteni. Így felrobbantjuk az összes hordot, ami ott van a közelében. Szomszéd! Olivia Cormack. Kik is vannak? Ó! Az Ingram család lakik itt. Talán meg tudjuk lesni, hogy mit művelnek. Gondolom csicsikálnak már. Nem, a Silent Hill 4-et így hivatalosan videón csak 2 alkalommal vittem végig itt YouTube csatornámon. Hova tűnt az autóm? Hová lett az autó? Ó, jaj! Oh no! Se baj! Erre az esetőségre van itt a jelzőfény. Ha ezt használjuk, akkor jön egy rendőrkocsi. Ahogy halljátok, már meg is jött. A sofőr rejtélyesen eltűnt, de ez ne zavarjon senkit. Szóval vrum-vrum tudunk menni szépen tovább, és ez a kocsi semmi sérülés nincs rajta, illetve tele van a tank is. Tök jó. Szóval mehetünk szépen tovább. Hell yes. Nino motherfucker. Na, menjünk szépen vissza akkor a hotelba most már. Nem erre. Igazából erre is jó. És előbb-utóbb erre kell fordulnunk. Ugye? Nem. Nem! Hanem erre. Így van. Love map, az igen. Éjszaka szirénázik, láttatok? Mi az, hogy láttatok? Nem hallottatok ilyet? És ha csak nyomkodom, nem tartom nyomva a gombot, akkor ilyen vicces a hangja. Jobb, mint hogyha lenne a játéknak rádiója, mi? Nem, a jelzőfény nem érhető el végtelen számban, hanem gyűjteni kell. 2 volt az eszköztáramban, és most már csak 1 darabom van. Valami buborék hang. Pöp.
Puty, ahogy Iza mondja. Puty. Rettentő nehéz vezetni ebben a játékban. Na de megjöttünk. Vrum, vrum, vrum. Okay then, Zach. Let's go back over our progress. Most lesz egy kis összesítés. First, the victim, Anna's death. She was found hanging from a tree in the forest. She was cut open with a knife from her chest down to her stomach. That was the direct cause of death. The strangulation marks and skull fracture were caused after death. Her tongue was also bit off, and I found something inside her mouth. Do you remember what that was, Zach? Na, emlékszünk, hogy mit találtunk Anna szájában. Eszni. That's right. We found the same red seed in her mouth. According to Emily, it was raining when Anna was killed. Egy piros növénymagot. Tears were still evident in her face. Which means the perpetrator killed Anna under a roof in the lumber mill, and then carried her body into the woods after it stopped raining. We found numerous important pieces of evidence at the site of the crime. A total of 4 things. Knee prints in the grass. Wood chip with metal dust. Photo of a man with a tattoo on his back. One other thing. Do you remember what that was, Zach? Na, mi volt a negyedik bizonyíték, amit találtunk? Broken Stiletto Heel, egy törött magas sarkú cipősarok. That's right, a broken stiletto heel. Aligning this with the other evidence suggests that 2 people came into contact with Anna's body prior to it being discovered by us. Those being the perpetrator who killed Anna and this stiletto heel. There is also the possibility that a third party carried Anna to the woods. That means we could be dealing with 3 people. 2 or 3 people. In any case, Miss Stiletto Heel may have vital information. We need to find her next. We didn't use forensic methods, but we're still closing in on the criminal. Have I forgotten anything? Ah, of course. The marks on her hand tell us that Anna was gripping something when she died. Do you remember that, Zach? Na, mi volt annak kezében, amikor What do you elhúnyt? think she was holding on to? Igen, egy kerektárgy. That's right. A round object. The marks on her hand suggest a peace mark. The man in the photo found in the woods had a tattoo of an upside-down peace mark on his back. These 2 could well be related. But we don't know for sure. Next, the townfolk. A few are worthy of special attention. Carol McLean, the singer and bar owner. She's Thomas's sister. Then there's Nick Cormack, the owner of the diner. Both of them seem to be hiding something. There's Diane, the owner of the art gallery, who's out of town. Then we have problematic, old, rich, and eccentric Harry. Both will be tough to crack. Well, we just have to go one by one. I've been thinking, one of the biggest rewards here is the fantastic food. Enjoying food is cultural, and yet it's also a bit uncivilized. It's interesting how good food motivates me to work harder during investigations. Oh, and on Emily's back, it was strange to me. Hey, don't
take that the wrong way, Zach. I wasn't getting all excited or anything. But it did make me feel strange. Nostalgic. Sad almost. It's starting to rain. I think this case may take a while. Kedves nagyok, kedves srácok, engedjétek meg, hogy most elszaladjak egy gyors egészségügyi szünetre. Nem sokára jövök vissza.
kikérem magamnak, kedves lányok, kedves srácok, nem ragadtam bent a piszobárban. Az ember egy szünet alatt más dolgokat is művel, mint a toilet. Oké? Okay? Na, tehát akkor tehát York és Zack tartott egy kis összegzést arról, hogy mire jöttek rá eddig. Felsoroltuk ugyebár, hogy átnéztük ugyebár, hogy hogy halt meg, hogy találtunk rá, milyen bizonyítékokat találtunk a halálának a színhelyén, és milyen érdekes emberek vannak, potenciális, fontosabb gyanúsítottak, akiket meg kell majd látogatnunk a játék során. Ezeket szépen lassan sorra fogjuk venni, az egyikkel hamarosan fogunk találkozni is. Szevasz, Patrick! Ó, de most York alszik. És újra látjuk ezeket a gyerkőcüket. You must be very thirsty. Akik azt hiszik, hogy mi szomjasak vagyunk. Coffee with milk. That's all. Oh. Itt van Ann. Az ANG éttermes kávésbögrével. Felrá, én ezt imádtam megkérdezni tegnap Okámitól, hogy mi van, ha unja a banánt. Who are you? My name is Becky. Tényleg Beckyvel még nem találkoztunk, és ugye ő Anna egyik barátja, és a Quinnnek a barátnője, aki a Darts bárban dolgozik. My name is Becky. Anna's friend? My name is Becky. After your throat is quenched, you must do what you must do. Take a sip of coffee and go. Huh? Beléptünk a kávébe, és kinyílt az ajtó, ami kivezet minket innen. Hagytak itt nekünk csoki süteményt. Meg nyalókát ezek a srácok. Nem tudom, Norbert, én nem látok bele a fejedbe. Na hajrá! Azt mondja York, hogy ez a kisrác valójában ő, amikor az a valami megtörtént. De hogy mire gondol, az egy jó kérdés most így hirtelen. Zack, this case looks like it's directly related to us. I do not know how yet, but I do know I need some coffee. York úgy gondolja, hogy ez a... said he'd have someone pick us up in the parking lot. Hogy ez a... Let's get some breakfast with Polly first. Ez a gyilkossági ügy hozzánk köthető. Még nem tudja, hogy hogyan, de valahogy. Nézzük csak. Vegyük fel ezt a ruhánkat, ez még nem volt rajtunk. A másikat megküldjük el tisztítóba.
Iza, egyenlőre nem tervezem. Bár az Evil Within 1-nek az egyik kiegészítő DLC-ről még nem is az egyik DLC-ről még nem is készítettem végigjátszást ott, ahol a széffejű úriemberrel megyünk. Az Executioner DLC-ről, arról még nincs is végigjátszásom. Még. Na! Reggelizzünk egyet Pollival, aztán elvileg George küld hozzánk valakit a parkolóba, hogy felvegyen minket. Did you need something? No, I was just passing by. I didn't think anybody else was here other than Polly. The door opening like that it surprised me, that's all. Forest Cason. Szervusz, Somlói Galuska, szervusz. Nice to meet you. I travel a whole lot, you see, selling tree saplings. Just the usual salesman doing the usual road trip. Sometimes I feel, I don't know, like a jolly old bumblebee spreading pollen. FBI Special Agent Francis York Morgan. I get it. You're the special agent Scarface that everyone's yakking about. Nice to meet you, Francis. Special Agent Scarface? I'd need a bigger scar to live up to that name. Call me York. That's what everyone calls me. What? You got it. York. Is this your first visit here, then? No, sir. Actually, I've been coming here once or twice a year for, a while now. I don't get much business here, but it sure does make a fine vacation. I mean, it's a gorgeous hotel at a bargain price. Servus, Lorán. It's so relaxing in these parts, too. Oh, I just love all the nature. I feel so relaxed here. Say hi to Willie. Oh, don't worry, he's a good boy. Do you like dogs? Hey, Willie. How you doing? He's pretty smart, too. Oops, before I forget, let me give you this. It's just a sample of what I sell. Thank you. How kind of you. So, what brings the old FBI out here? Sounds like more than just a vacation. A murder, actually. The perpetrator is still out there. Try to stay indoors at night and during the rain. We want to prevent it from happening again, okay? Oh, it's a darn shame. Places like this used to be the safest in America. Could I ask you something? Do you know a lot about seeds? Seeds? Gardening, huh? You don't look like a green thumb, but let me tell you, though. I'm pretty much the only one who can make those saplings sprout. And there's a trick to it that can't really be passed on, you know? It's like, the secret of making a good smoked ham, something like that. But you know, once they sprout, you don't need to do much. You can leave it be, and why, it'll turn into a big tree no matter what happens. Kind of like those stocks that politicians buy that just keep growing and growing. Well, you just wait and see. This town is gonna love them. Right. We were just about to go take a morning stroll, so I'll get going. Good luck now with that case. Thanks. Zach, do you remember what the coffee said? Forest Cason. F.K. This show has just begun. Na, a végigjátszásom előző részében, mikor York először jósolt az itteni kávéból, akkor látott benne egy FK monogramot kirajzolódni, és ezen a napon az első hapsi, aki bemutatkozik nekünk, a Forest Cason nevet viseli, és FK az ő monogramja.
Forrest Kaysen látszólag egy ilyen hatalmas dundi jókedélyű ember, aki évente párszor, 2-3 alkalommal jön ebbe a városba, hogy árulja a kis piros növényeit, amit elmondása szerint nagyon nehéz elültetni és kikeletni, egy különleges taktika kell hozzá, de miután kikelnek és levelet, illetve termés hoznak, utána sítsúgy megnőnek jó hatalmas fákká. És adott is nekünk ebből egy mintát. Nos, ő egy érdekes karakter lesz a játék során, és jó sokszor fogunk vele még találkozni. És van egy Willy nevű aranyos dalmata kutyája. Itt van a növényke, amit adott nekünk, igen. Igen, York meg is jegyzi, hogy ez a kis növény, mint a növény, amit Kaysen adott nekünk, és hogy nagyon trükkös kikelteni és megnöveszteni. Hey, York. Hey, York. Kaysennek is mondtuk, hogy mi a helyzet a városban, és ha teheti, akkor inkább maradjon bent, főleg amikor éjszaka van, meg esik az eső is. Polly, hello. Oh, hi. What's wrong, Polly? You look a little tired. I'm fine. Well, it's just that I was cleaning up my room, and so many memories came flooding back to me. Memories? Oh, my dear! Mr. Morgan, that's not the kind of question you should ask a lady. Oké, ez egy melléküldetés. Valahogy. Oh, hi. Oké. Oh, hi. Tudunk új ruhát venni Pollitól. Halljátok, tudunk Pollitól géppisztoly töltényeket venni. Azt a rohadt mindenit. Meg különbözőféle fajta ennivalókat, meg horgászásos szükséges dolgokat. Ugye? Ez a játék valóban zseniális, én is nagyon szeretem. Na menjünk reggelizni. Breakfast looks as good as yesterday's. I hope you enjoy it. I will, and thank you. I just met Kaysen, actually. Ah, good old Mr. Kaysen. Did he give you a sapling? As a matter of fact, he did. Don't tell me he gives one to everyone he meets. No, no. Only to the people he feels comfortable with. He told me. He must feel really comfortable with me. Servus, Griffon. Is there anyone he hasn't given a sapling to? Mustard? Okay, I'll just get it from the kitchen then. Süket Polly. Mustard has nothing to do with it. I was wondering if you know of anyone that Kaysen didn't give a sapling to. Oh, too much pepper. I did think it might be. I'm sorry. Ah, Zach, I forgot. We'll never get anything out of her, will we? Forrest Kaysen. He's hiding something. You think so too, right, Zach? But no need to rush. All secrets are hidden until they are inevitably divulged. The powers of entropy. The world exposes everything and causes chaos. Just like this coffee. Megint ugyanazt a monogramot látjuk a kávéban. A Polly elmondta, hogy Forrest Kaysen csak azoknak az embereknek ad ilyen kis mintanövényt, akikkel komfortosnak, kényelmesnek érzi magát, és láttuk, hogy Pollynál is van egy ilyen hátul a növénykertben. És York úgy gondolja, hogy Kaysen rejteget valamit.
Na de majd kiderül, hogy pontosan mit. Hadd nézzem már meg, hogy Politól milyen mellékküldetést kaptunk. Item map, key flag. Key flag. Itt a nyomok vannak, amiket találtunk. Profiling lista. Itt ezeket a bejátszásokat tudjuk visszanézni. Térképképernyő, itt tudjuk megnézni, mi a küldetésünk. Beszélnünk kell Diane-nel, igen, de a mellékküldetésünk itt vannak. Nagyon sok mellékküldetés van ebben a játékban, és mint mondtam, nem ezekre akarok első körben koncentrálni. Polly Oxford. Pollynak van egy fontos valamije a hotelben, emléke gondolom, találd meg és add oda neki. Talán le akarod csekkolni Polly szobáját. Ezt pont tudjuk is, hogy hol van, ott próbáltunk oda menni egyszer, több-kevesebb sikerrel. Azt hiszem erre van. Ó, arra van egy gyűjthető kártyácska is. Oké. Utolérjük Készönt, és jól tarkon csapjuk őt. Az a kártya az imént nem volt itt, vagyis tegnap, amikor itt voltunk. Casonnek a kis növényéről egy gyűjthető kártyácska. Oké. Szerbusz, Dalma, szép jó estét. Aha, amikor Polly nincs itt, akkor nyitva van az ajtó. Egy fotó egy gyönyörű hölgyről. Talán ezt kell megmutatnunk. Gondolom ez ő fiatalabb korában. Now that's a pretty girl. I wonder who she is. Polly's daughter, perhaps? Igen, Ferrari, elhangzott a kedvenc kérdésem. Megjöttem, mi volt eddig? Videójáték. Mi volt eddig, úristen, lemaradtam, mi volt eddig? Videójáték volt. Ta-ta-da-da. Hát Ferrari lehet, hogy Polly nem így gondolja, mert már feledékeny. Bár meg tudnám tenni Code Killer, bár meg tudnám tenni. Sajnos ebben a játékban a York konkrét elsősegélycsomagokat használ gyógyításra, és nem növényeket. Jaj. Polly! Oh, hi. Hoztam neked a szobádból egy fotót. Polly, about this picture. Oh, Sajnálom ezen, de nem kell bocsánatot kérned. Well, that's that. What about it, Mr. Morgan? Oh, nothing. Forget it. Oh, it brings back memories. There was a Miss Greenvale contest in town, and I was so young and daring. I entered the contest, you see. It's embarrassing just thinking about it now. There's nothing to be embarrassed about. You look beautiful in this picture. Yes, yes.
And the food was just wonderfully delicious. So, Polly, where's the trophy? Oh, Mr. Morgan, I never said that I became Miss Greenvale. There were no trophies for second place. You mean this pretty girl in this picture was second place? So who won first place? Are you serious, Mr. Morgan? It couldn't be more obvious. It was Sigourney. Sigourney? The lady with the pot? Now, she was beautiful. All the men in town were crazy about her. Well, of course, aside from my husband, that is. Oh, you should quit smoking, Mr. Morgan. That's right, Polly. Well, thanks for bringing back such a wonderful memory. I can't give you this picture, but please, take this instead. Oldalma ennek a játéknak az egyik varázsa, hogy bizarr, meg hogy rengeteg elem össze-vissza furán van belerakva, például a zene. Na igen, ez a fotó Pollyról van valóban, mikor régebben a Greenvale-i szépségversenyen indult, és csak második helyezett lett. Első helyezett pedig az a lököttnek tűnő hölgyemény, aki folyton áll egy fazékkal a kezében, és mondja, hogy a fazekam ki fog hűlni! A Sigourney, ő volt annó a nyertes. Good morning, Agent Morgan. Did you sleep well? Jó reggelit. Morning, George. Dreamland was quite nice. You do look well rested. Oh, I was up practically all night doing paperwork. Thomas helped me out, so I was able to go home and get some sleep, but not enough. Diane got back into town late last night. We should give her a visit. Which means going to the art gallery, correct? She lives and works in the office there, so it's the only place to find her. The gallery is open from 10 to 1700. Time for some art appreciation. Culturally, being such a small countryside town. Amazing. Amilyen pici ez a város, de van egy galériája, ahová el kell mennünk azért, hogy találkozzunk a galériának a tulajdonosával, Diane-nel. Ő ott él és ott is dolgozik. The gallery is called Muses Gallery. A múzsák galériája. Muses were the 9 daughters of the goddess of memory in Greek mythology. Ah, it's just like Diane to name it that way. Ez az lehet, igen. Maybe. You'll see for yourself soon enough. Did you see how Emily reacted, Zach? I sense that this Diane is not popular among other women. I can't wait to meet her. The gallery is on the north side of town. Take the road along the lake and go north. Na igen ám, de mielőtt a galériába mennénk, biztos látjátok, hogy lehet menni a rendőrőrsre 10 óraízni a többiekkel, és talán, csak talán részesei lehetünk egy újabb kellemetlen York pillanatnak, ahogy evés közben York valami bizarrt mesél. Valami bizarr dolgot? Na hajrá, menjünk! An art gallery in such a small town. Am I prejudiced to think that it doesn't seem to fit? Greenvale and every small town has every right to enjoy art. That's right. Small towns tend to be full of highly cultured people. Although I can't say I've ever been to the gallery myself. George, what about you? Are you into art? Actually, yes. I like going to the gallery. It's very relaxing there. Really, George? I never knew that about you for all this time. Emily, please. I'm just as cultured as everyone else. Some people just have sides to them that you'd never expect. By the way, about Diane, the gallery. Is she the type that isn't very appreciated by other women? What do you mean? Exactly what it sounds like, Emily. Is she very attractive, especially to the opposite sex? So you're asking if she's sexy, right? Well, she does always wear high heels. And definitely, it's, hard to explain. But that doesn't make me biased, okay? She just seems to look down on people. She always has. I just don't like people like that. That must be because sex appeal has no effect on you. Now that's out of line. I'm sorry, Emily, I didn't mean to poke fun at you. You just reacted so strongly to Diane's name. I did not.
It's like you're suggesting I'm the total opposite of her. Is that it? No, Emily. That's not what anyone is suggesting. Let's just drop this conversation, okay? Yeah. Nem tudom, muszáj bemennünk azért a rendőrösre, hogy elindítsuk azt a cutscene-t, úgy gondolom, igen. Megnézem még a rendőrösnek a hátsó részét is. If you're wandering off, then we'll go on ahead. We don't have time to mess around. Okay, I'll meet up with you later. Agent York, the gallery is open from 10 Mert to most 7 szépen előre elmennek a... Keep that in mind and don't be late. a galériába, de visszajönnek ide a 10 órai cutscene-re, mire én bemegyek. Ilyen kedves emberek. Thomas? Whip us up some good lunch. Let's go. Let's go. Hello? Mm-hmm. Hell yeah. Tell me, Agent York, you fly all over the country, right? So, what's the strangest thing you've ever eaten? Good question. Well, this country isn't really known for bizarre cuisine, so I can't really think of anything that would knock your socks off. But the soft-shell crab I ate in Williamsburg was pretty good. And then there was the paddlefish caviar in Mississippi. Both of those were quite amusing. Wow, just the names sound delicious. I'll have to pass if all you can say about them is amusing. Emily, I've eaten some pretty strange things myself, you know. You, George? Such as? Fried cicada. Cicada? As in the insect? Of course. It was pretty good, too. The cicada population in these parts tends to explode every 17 years or so. It's a special recipe for such times. That's when I ate it. The whole town was infested with cicadas. I'm glad to say I haven't experienced this cicada population explosion. Which means it's been at least 10 years since George last tasted cicada. Let's hope this population explosion doesn't happen while we're here, Zach. Na. A többiek most nem borultak ki Yorkon, hanem ételekről beszélgettek, szuper. Na de akkor sitsz akkor a galériába. Másik irány, igen. És nyomás vissza az esőbe. Bepattanok a járgányomba. És megyünk a Múzsa galériába. Fú, a Shenmue is egy saját egyéni állatfaj. Az a játék. Na, nézzük csak, hogy kell oda jutni. De hülye helyen van. Na jól van. Valaki azt kérte, Norbert azt kérte, hogy kicsit vezessünk belső nézetben. Hát hajrá! Vezetek én neked belső nézetben, csak ilyenkor is nehéz egy kicsit kanyarodni. Don't you think there are a lot of good-looking women in this town? It's like heaven compared to the town we grew up in. Remember Liz?
prom queen, Elizabeth Scott Moore. She could be royalty with a name like that. But you know, she was like an actress from a B-movie, wasn't she? Bleached blonde hair, too much makeup, clothes showed off her cleavage, and that mole by her mouth. Say, Zach, were you with me back then? You know, that mole was made with makeup. We happened to be on the same bus once. I saw her drawing it on with makeup. I wasn't surprised, I guess. Just impressed that she would go that far to create that image. Do you remember that movie we went to go see that day? I'll give you a hint. It was the fourth in a popular series, and it was produced by renowned Canon Films. Figured it out, Zach? Think it over, man. Call it your homework until next time. Kíváncsi vagyok, ki fog ide kijönni, amikor beállok parkolni, illetve tankolni. Pont a köpködő hapsi. Jól le fogja köpni a kocsit mindjárt. Keci. Információgyűjtés bónusz. Nem történt semmi. Na még egyszer. Most a barátnője jön ki. Vagyis a felesége. Neki milyen text hangja van? Milyen burkoltan homoszexuálisnak nevezett minket. Vegyem a hülye fejét. Na jó van, menjünk innen. Nyomoznunk kell. Sorozatgyilkos mászkál össze-vissza, nyomoznunk kell. Jó, a Milk Barn üzlet most vajon nyitva van, így hogy esik az eső? Muszáj megnézni, mert ez egy nagyon jó hely. Nino. Nyilván nincs, no se baj. To recap, the movie was the fourth sequel of a series that started in 1978. That's right, Zach. It was Superman 4, Quest for Peace. Lex Luthor was back. It was played by Gene Hackman. That alone made it a must for all us fans. I don't remember much more about it, though. I'm sure there was more trivia about it. Still forget 4. Richard Donner directed 1 and 2. Now those two were great movies. Christopher Reeve really shined as Superman. Actually, Zach, I've got a confession to make. Promise not to tell anyone because I'd be really embarrassed. I actually like the first 2 Superman movies more than the first 2 Star Wars movies. I think John Williams did a better job with the theme song for Superman. But whenever I try to hum it, Williams turns into the Star Wars song somehow along the way. I know it's strange. I know. So, which Richard Donner film do you like the best? No need to hurry. It'll take some time to think it over. Imádom, milyen véletlenszerű dolgokról beszélget velünk York. Nyugtassuk meg magunkat, hogy jó irányba megyek. Ójaj. És nyilván nem. És ez hova az ördögbe megy? Fel a hegyre, ahol ennek a holttestét leszettük. Nem, ez Harrynek a villájához megy, de oda majd még később kell csak mennünk. Ó, barátom, hol kellett volna lefordulnom? Ó, édes Istenem.
Itt le kellett volna fordulnom. Kok! Na hát akkor szépen megfordulunk. Egyni! Majdnem kiköptem a szőlőt iza miatt, azt mondja. Ez igen. I went to see every Richard Donner movie on the day they premiered. Every single one. Goonies, Lost Boys, the Lethal Weapon series, but my favorite has to be Lady Hawk. That was back in 1985. Same year as Goonies. Both Rutger Hauer and Michelle Pfeiffer really shined in that. More than anything, it's the story setting that was really good. A love story about a cursed knight that changes into a wolf at night, and a cursed maiden that changes into a hawk during the day. Very romantic. Don't you think so, Zach? Ez érdekes csak hangzik. Together at dusk, right between day and night. Together as humans for only a brief moment. Perfect setting for a fantasy movie. I just had a thought, Zach. I really like those movies that have women changing into animals. Can you tell which movie I just remembered? That's right, Zach. With Nastasia Kinski in the lead role. Now, that was a fantastic movie. But I better concentrate on driving. We'll finish this later. Wow. Nem is baj, hogy York néha így monológozik nekünk, mert ezeket a hosszú kocsi utakat legalább kitölti tartalommal. És jól láttam, a hosszú útvonalért a játék még pénzt is adott nekünk. Na de mindjárt ott vagyunk szerencsére. Jaj, megérkeztünk. Vrum, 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 vrum. Emily, Mr. FBI agent made it here all by himself. George, Emily, sorry to keep you waiting. I'm going to talk to Diane alone. You two just wait out here. What the hell are you saying? I know, it's very rude of me. I know. But also very important. What is it? I always make sure that I meet with the important ones, one-on-one. Maybe it's Chris. Otherwise, it's difficult to sense the subtle reactions of the suspect. This is just how I do things, and I'd appreciate your understanding. Hope this is not Chris's blood. But go on then. You're not going to listen to us anyway, are you? You're starting to understand me, George. Well then, Zach. Let's go and meet Lady Diane. Igen, Barry egy nyomozó zseni valóban. Na szóval, benn vagyunk a galériában. Hello? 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 No reply. Let's take a look around then, Zach.
No csak. Szerbusz, Olivia. Mi áradban errefelé? Hello, Olivia. Do you like art? Yes. Yes, I do. Well, I like trees. Trees. Okay. Ah, but I see because these are all tree paintings. Do you come here often then? Well, no. Just sometimes. I'm sorry, I really need to get back to the diner. Zach, she was lying about something. Ez egyértelmű, igen. Trees, not paintings of trees. She doesn't need to come here to see trees. There's tons of trees outside. Szóval Diane idejött, és amikor kérdeztük, hogy mi áll abban errefelé, és ő szereti a művészetet, azt mondta, hogy igen, de nagyon szeretem a fákat, aztán elsietett, hogy dolga van az étteremben, ugye, ahol dolgozik. De Yorknak furcsa volt, hogy azt mondta, hogy nem a fákról készült festményeket szereti, hanem a fákat. És ugye ez pont egy olyan helyen vagyunk, ahol nem kell túl sokat utazni ahhoz, hogy fát lásson az ember. És Olivia elhagyott itt egy papírt, meg egy kulcsot talán. A papíron pedig az áll, hogy A. Fák naplementénél. B. Piros levelek. C. Táncoló piros pillangók. Pass to the office. Belépés az irodába. A piros fáknak a száma. A különleges kiállítási teremből. Olivia elfelejtette ezt a feljegyzést. Zack, te tudod ezt értelmezni? És a galéria kulcsa is itt van. I like turtles! Viszont ez a szobor rettentő érdekesen néz ki. Legalább 5 méter magas. Elég nagy egy művészeti tárgyhoz. És az ágai hegyesek, sőt a levelei is. A kurátor részéről jó ízlésre utal. Ugye ezek? Így van. Itt lehet játékállást is menteni. Az üres recepciónál. Na nézzünk akkor szépen körbe. Van itt egy festmény. Trees at Twilight. Fák a naplementénél. 6 fa festve. A lemenő napnál. Lál. Kettő fa egymás mellett, de elég ijesztően néz ki. Mit gondolsz róla, Zack? Semmit. York hol tartja a zseblámpát? Az orrában. Valószínűleg az orrában tartja a zseblámpáját. Ijesztő üres próbabábuk. Egy erdőről készült festmény. Hiszem, hogy ezek itt fontosak amúgy, de feljöttem körbenézni. Woo! Amúgy szemből nem látszik, hogyha bekapcsolom, szóval ki tudja. Hol tartja ez a York gyerek azt a zseblámpát? Amúgy pont erre gondoltam most én is, mi van, hogyha a szemével világít. Oké, ide kellett a kulcs. Királyság.
Silent Hillben azt szimbolizálná, hogy látunk. Wow. Nice. Ez a Semmelweis egyetemnek a diákja ez az ember. Hopp. Egy újabb fás festmény. Nézzük csak, őszi levélhullás. Egy gyönyörű kép, ami négy fát ábrázol. A piros leveleivel. Oké. 4. Innen hiányzik egy festmény, pont a piros pillangós. Hello! Mit látnak szemeim? Oh. Ott egy lakattal lezárt ajtó, és York kiemeli, hogy hát le tudom lőni a lakatot innen. Bam! Ez szuper, mert pont ott van egy festmény, amit a játék kiemel nekünk, mint kulcstárgy. Azt mondanám Patrick, hogy menjen vissza a saját játékába. Hello, mi ez a festmény? The Girl in the Woods. Egy festmény egy lányról, aki egyedül van az erdőben. Kíváncsi vagyok, hogy ez a lány, aki egyedül van a festményen, az valójában Diane-e. Call this a painting? A bit primitive with poor composition. Hardly the work of a master. But strangely, though, it powerfully exudes a soft, warm feeling. On the back it says, Guardian of the Art Gallery, in fresh strokes. So someone added that recently. Guardian of the Art Gallery. Wouldn't that be Diane? And why is this painting here? Random kulcstárgy megszerezve. A galéria őrzője van frissen rá írva annak a képnek a hátuljára. Káiza vodka kólázol, ez igen. Ez igen. Egészségedre. Azért vagy ennyire elemedben. Te itt hupákolsz kőkeményen a színfalak mögött. Wow! Föld alatti festménytároló, gondolom. Így van. És erre megszól a Patlik, utálom a vodkát. Utálom az alkoholt. Ó! Ez a festmény hiányzik a galériából. És nem lehet azt kivenni innen? Látszólag nem. És mi újság a többinél? Semmi.
Füstölt lazac. Nyami. Ferrain is megmondja. Hogyha nem tudjuk elvinni innen ezt a festményt, akkor lefotózom, mert nem tudom, hogy fontos-e. Bár nem tudom pontosan megmondani, hogy hány pillangó van rajta. York sem emeli ki, hogy hány pillangó van rajta, csak annyi, hogy egy fa és pillangók és ennyi. Lili, attól tartok, ezzel nem gyűjtesz jó pontokat Patricknál. És itt kéne manuálisan beírnunk a kódot, de ugye nem tudjuk. Zach, something is still missing. We need more clues. Ezt annak azért nem nevezném, Okami. Az azért már egy előre haladott állapot. Ó, Lili, nekem nem kell magyarázkodnod, engem nem érdekel. Ó, már pedig biztos fontos lesz, igen. Fontos lesz, hogy hány pillangó van rajta. Nézzük csak. A leveles képen 4 fa volt, azt tuti. Lekapjuk gyorsan ezt is. Hát itt a fáknak a száma lesz a fontos. Édni. Köszönöm. Mert ez a 3 jegyű, 3 számból álló kód lesz az irodába a belépésünk. Szerbusz Sofia, jó éjszakát, és köszönöm szépen a figyelmedet. Na, hadd nézzem, csak 1, 2, 3, 4, 5, 6 darab fa. Van ez egyik fotón, a másikon 4 darab fa volt. De hogy az ördögben mondom meg, hogy hány pillangó van itt, ami fontos? Ejjjjjjjjjjj. Ejjjjjjjjjj. Vagy mert a fák száma a fontos, nem is a pillangók száma, és a pillangós festményen csak 1 fa van. Yay! Like I said, there's no point in you having this. I can put it to far better use. I'm taking it with me, okay? That's fine by me then, as you wish. The FBI
agent, right? Just wait a moment, please. I'll be right with you. So there's no way you could have been at the scene of the crime. That's right. I was drinking at the bar with Nick until early morning. I'm sure if you ask him about it, he'll say the same. Very well. I'll be sure to do that. One other thing. That argument with Carol just now. She's always like that. She thinks of me as an enemy, always bickering at what I say. Is there any reason for that? Perhaps because someone she liked ended up with me in my bed? That would explain it, yes. If I may be so bold, who was the lucky man? Oh, I sleep with anyone I wish. Anyone I prefer to sleep with. I guess she had her eye on one of them, but I don't know who it was exactly. I could sleep with you, if you like. I'm flattered by your offer, but I don't think that would be appropriate. You're exactly the kind of woman a man in my job should never get involved with. Isn't that a shame? Szervusz, Öngyös gárdista, jó éjszakát, köszönöm szépen, hogy itt voltál. I'll be frank. Right now, you are not a suspect. But both Zach and I are certainly feeling shaky about you. If you want to remain in the clear, just watch yourself from now on. Oh, you don't know, do you? Artists and art lovers, we love a good thrill. Thank you for your help. I have nothing further to ask you at the moment. Goodbye. Na hát sikerült találkozunk Diane-nel, aki állítása szerint, amikor történt a bűntény, mikor Ant megölték, akkor Nickkel iszogatott a bárban, és mivel Nick néha szeret sok időt tölteni vele, ezért Nick felesége elég durván féltékeny rá. Nick ugyebár egyik helyi étterem, az ANG Dinernek a tulajdonosa és a feleségével együtt dolgozik ott, és Ann is náluk dolgozott, mielőtt ez a szörnyűséges gyilkosság megtörtént volna. I had a chat with Diane. She said she was at the bar drinking with Nick at the time of the murder. We need to confirm her story. Let's talk to Nick at the diner. Very well, Agent Morgan. I have to head back to the department and clear up some paperwork. Go with Emily to the ANG diner. Okay. Emilyvel elmegyünk az étterembe, és kikérdezzük Nicket. Just as we suspected, Zach. Diane is the key to this case. I have a feeling she will lead us right to the criminal. No csak, Forrest Kaysen. Looks like the show has just begun, and it has an all-star cast. Tényleg láttuk egy átvezető videóban, hogy Kaysen hozta ide Diane-t ráadásul, mikor visszajött a városba. Let's get to the diner, we need to talk to Nick and Olivia ASAP. Van itt egy gyűjthető kártyácska, de ahhoz később vissza fogunk még jönni. Pattanjunk akkor be autóba, és menjünk az étterembe. Szerbusz, Dávid, jó éjszakát kívánok neked is. Emily, do you know a man named Forrest Kaysen? Kaysen? Yes, I know him. The sapling salesman, right? He always uses strange comparisons when he talks. I'd like to know more about him. What does he do? Még nem néztem át az összes képet fel rá, de írok majd neked, hogyha sikerült. Jó? Maybe he comes on vacation. We haven't seen many tourists recently, but he comes pretty often. Is that all? Well, now that you mention it, he seems quite friendly with the Ingrams, with Isaac and Isaiah. De biztos lesz köztük olyan jelenet, amire éppen most éppen idén nem emlékeztem már, mert nagyon jó ideje csinálom a videózást, szóval tuti, hogy a munkáid között lesz olyan, ami ami már lehet, hogy feledésbe merült általam.
De ne aggódj, eszembe van és meg fogom nézni mindet. Nem fog feledésbe menni. Én attól tartok, hogy ilyen kevés benzinnel nem fog tudni visszaérni a városba. Na majd kiderül. Közben jól láttam, hogy valaki itt a kávét energiaitallal főzi le. Wow. Itt van közel az útban a benzinkút is, szóval szerintem addig el fogunk tudni gurulni. Emily, don't you find it a bit suffocating to be around George so much? Well, we aren't always together. And anyway, I've gotten used to him. Impressive. Women are very adaptable. No, it's not like that, actually. George is hard-headed, sure, but he's also a hard-working man. That's why the townsfolk trust him so much. The very epitome of the rural sheriff. That's right. He isn't some hotshot Koffei kapitány, FBI. pontosan ahogy mondtad fel rá. This place isn't like the city. Everyone knows everyone else. What about you and Anna? Were you two close? No, not close, really. I don't seem to have much in common with teenagers nowadays. All they talk about are boys, clothes, and accessories. I don't have much interest in any of those things. There is a gap between a teenager and being in your 20s. Everyone's different, that's all. Me and you, too. Zach, I'm not liking the way this conversation is heading. Let's concentrate on driving instead. York látszólag mindig megtalálja a legkellemesebb témákat a beszélgetésekhez. Energiaitallal lefőzött kávé. Már csak a gondolatától is a szívem leszakad a helyéről. Szerbusz Attila! Code Killer, igen, wow! Egyedi. De bemennék most a Milk Bankba, de majd később. Később, mert most Emilyvel megyünk nyomozni. Hát Patrik, hogyha túlzásba vezet az energiaital fogyasztás, akkor a szervezeted megszokja ám. És lehet, hogy azért nem érzed a hatását. Mert úgy iszod lassan, mint a vizet, esetleg. Fú, Okami, akkor nem csoda, hogy te nagyon vigyázol erre. Tessék teletankolni. Let me know if you want me to pump it! Gét le lehet mosni az autónkat, az a sérüléseket javítja ki 100%-ra, illetve meg tudjuk tölteni a tartályt is. Yay! Azt a 2%-ot javítsuk is meg, mert megéri az átvezető animáció. Ahogyan azzal a szivacsal. Patrik, az is bőven sok, hogyha minden nap iszol egyet. Na de én nem akarok itt az egészségről rendelni, mert azért én sem vagyok semmi. De elképzelhető, hogy a kis habtested már megszokta. Vrum vrum. Let's just focus on getting to the diner and cut the chit-chat. Emilynek már nincs kedve Yorkkal beszélgetni.
Igen, a Mountain Dew az inkább csak szénsavas üdítő, szóval az nem, én se hinném, hogy lenne túlzott ereje. Mint ilyen energiaitalnak például, hogyha erre vagy kíváncsi, Patrik. Norbert, az ilyen kérdésekre óvatosan, mert hamar veszélyes terepre tévedhetsz. Főleg, ha egy lánytól kérdezed. Wow! Be az étterembe, gyerünk! The A&G Diner. Wonder what the A and G stand for. Any ideas, Emily? Nope, I don't know either. Air and gravity, perhaps? Access and games? Aliens and Godzilla? Who knows? Is it important to know? I mean, why don't you just ask Nick? Oh, are you? But first, I need to eat. Wonder what's good here. Becsukja el még mielőtt az ajtót a tirpák. Welcome, Mr. Agent. Hi, Olivia. Let me have your special for today. And some fresh coffee. Our special today is turkey. A turkey and gravy sandwich. Sound good? Turkey and gravy sandwich. Emily, you eat something too. It'll be on the FBI. Okay then, I'll go all out. I'll have the T-bone steak. I usually can't order it because it's a little too expensive. Mrs. Olivia Cormack, I am here for Mr. Stewart's lunch. If it is ready, I'd thank you a bunch. Yes, of course. Just Folyton rímekbe beszél Harrynek a segédje, hihetetlen. Here you go. The usual. One turkey, Hisz a kedvenc zenéje. sandwich. Sounds like the sinner's sandwich. Self-inflicted punishment to atone for past sins. He's setting an example. Mr. Francis York Morgan, you should try this wonderful lunch. It's more than a delicious, tasty crunch. So says Mr. Stewart. No, that's fine. I've just ordered my own lunch. Mr. Francis York Morgan, that is, Mr. Stewart's order is delicious, I should mention. And Mr. Nick Cormack is a genius for creating this perfection. So says Mr. Stewart. Still, I have a hunch I might not like it. You sure that sandwich is that good? Mr. Francis York Morgan, making decisions based on intuitions is always a sign of bad FBI agents. Oof. So says Mr. Stewart. Harry, you're right. I'll give it a try. De furán néz ki ez a szendvics. I can't believe it. This is fantastic. It's really good. Olivia, I'm sorry, but can I change my order? I'll have what Harry's having. Majd kiderül, Okami. Nick and Diane. They hardly make the perfect couple, do they? Is it widely known that they go drinking together, just the two of them? To be honest, I don't pay attention to these things. Not into local gossip? Well, when I moved here, I was still in high school, and I kept wearing the same wild clothes from my school in Seattle. I was young back then. And before I knew it, there were rumors all over the school. She'll screw anyone. That's what they said. Totally unfounded, of course. Anyway, after that, I just sort of chose not to really trust gossip.
I get where you're coming from. I used to dress like a hardcore punk rocker when I was in high school. Ha! York, mint hardcore punk rocker. You? A punk rocker? Nobody took my side, even when I had good grades. People rejected me just because of what I wore. I was young back then, too. Even still, I just don't see you as a punk rocker. And you laugh? Look at you. No makeup on, dressed in uniform, eating a steak for lunch. Okay, back to work. Let's talk to Nick. Már is beszélünk Nickkel, de van itt egy kártya. Oh, a kávégyűjthető kártya. Yes! Olivia, gondoltam, megkérdezem tőled, hogy az ENG minek a rövidítése az étterem nevében. Oh, that, it's apple and gravy. Oké, szóval ételről van elnevezve is ennyi. Úgy nevezték el az éttermüket, amilyen ételre, amit itt készítenek, arra büszkék. És azt belerakták az éttermük nevébe. Amikor felvetettük Diane nevét, akkor annak Olivia határozottan nem örült. Emilynek a fejében pedig felvetődött a kérdés, hogyha Nick és Carol a gyilkosság napján együtt italozgattak, akkor vajon Olivia az időben mit csinált? És itt van Carol is, hello! Veled összefutottunk a galériában is. Oké, Carol nem valami együttműködő. Nem tudom, Ferka, nem akarok botrányokról beszélgetni. Most videójátszás van az egyik kedvenc játékommal, és arra akarok koncentrálni. Szóval most megkérdezzük Nicket, hogy azon az éjszakán mit csinált, amikor Annát megölték. A bárban volt Diane-nel, azt mondja. Miről beszélgettetek, Nick? Rembrandtról és Turnerről. Oké. És Nick egyből szabadkozik, hogy nem ők tették. De York ettől függetlenül megemlíti, hogy nem ezért jöttünk ide, hanem csak azért, mert valamit ti ketten rejtegettek. Szerbusz Bushman, köszönöm szépen, itt voltál, és jó éjszakát! Nick nem akart túlzottan együttműködni. Ez is egy gyűjthető kártya az étterem menüjéről, ez igen. Annyi kártyánk lesz, hogy hihetetlen, nagyon sok mindent tudunk majd mutatni a fegyverárus hapsinak. Ha jól emlékszem, nem is tudunk bejönni ide, mert Nick kiküld minket. Aha. Hey, I'm working here. You can't just stroll into a chef's kitchen. Then perhaps you would give me your permission to enter. No! Get the hell out of here! Zach, everyone has their own sanctuary. Let's leave him in his.
Oké, Nick és Diane alibia egyelőre biztosítva van az ő sztoriukkal. Viszont Zack úgy gondolja, hogy lehet még egyszer beszélnünk kéne Oliviával. There's something I'd like to confirm with you, Olivia, if that's okay. Yes. Well, so long as it doesn't take too long. First, what were you and Nick doing on the night of the murder? I was here in the diner. Nick said he was going to the bar for a couple of drinks. Does he go to the bar often? Leaving you to hold up the fort? Yes. He says he enjoys the conversation with Diane. I thought they went drinking again together that night. Do the three of you ever go drinking together? Well, you see, I'm really not into art. And your husband is well versed in the arts then, I take it? Oh, yes. Looking at art and talking about it is his way of relaxing. People just aren't what they seem. Like a certain someone who was into punk rock 10 years ago. You are absolutely right, Emily. But you can be an art lover and a liar at the same time. One more thing, Olivia. You just said that you aren't interested in art. That's right. And... So, how come I bumped into you at the art gallery? Didn't seem like Nick brought you there. You were there alone. Well, I like trees, is the thing. That's why I went there. Surely you'd be better off in the forest rather than an art gallery then. I think you went to the gallery not to see trees, but to see Diane, right? You don't want to answer. Or perhaps this isn't the right place to ask. Meet me in the backyard. You can get there from the parking lot. I'll wait for you there for an hour after we close up. They close at 2100. Should we get something to drink and wait? Agent York, what do we do now? I want to hear what Olivia has to say. Let's kill time until the diner closes. Okay, then I'm gonna make a trip back to the department. I'll see you in the backyard later. Okay, sounds good. See you later then. No, hát. Zach, about Olivia. I presume she wants to tell us something about Nick and Diane. Let's hope it's not just something for the gossip columns. Na, a helyzet az, hogy Nick és Diane szeret otthon szeretnek időt együtt tölteni annyival, hogy azzal, hogy a művészetről beszélgetnek éjszaka egy-egy ital mellett a közeli bárban. De Olivia ennek annyira nem örül, egyrészt féltékeny is látszólag, másrészt őt nem érdekli annyira a művészet. És amint ezt kimondta, hogy őt nem érdekli annyira a művészet, York rákérdezett, hogy akkor miért botlottunk bele a művészeti galériában ma. Erre Olivia egy picit bepánikolt, és York erre rávágta, hogy talán lehetne a legjobb helyen, meg a legjobb időben tettük fel neki ezt a kérdést. Olivia pedig odaadta nekünk az éttermének a parkolójának a kulcsát, mondván, hogy zárás előtt egy órával még itt lesz, és hogy találkozzunk ott akkor, és akkor elmondja nekünk, hogy miért is nem. Kedves Ára, jó éjszakát, és köszönöm szépen a figyelmedet. Szóval vissza kell majd később jönnünk ide, este 9-től este 11-ig, akkor kell majd erre visszajönnünk. Viszont ha jól láttam, akkor Sally pont otthon van. Ennek az édesanyja, ugye? Előző este a Darts Barban találkoztunk vele. De akkor nem igazán tudtunk vele érdemi dolgokról beszélgetni, szóval próbáljuk meg őt most meglátogatni, hát ha.
Brook Mountain Bank, és itt van Lily Ingram. Hol? Szálljunk csak ki egy picit itt. Ide be se lehet menni. Itt a Milk Barnos autó. Sally Graham. Oda kell mennünk. Van vele egy melléküldetés, ami viszont tök érdekes. És azt ott helyben meg is tudjuk csinálni. Okami, ez nem semmi. Ez nem semmi. Kitolatunk szépen. Jó helyre jöttünk, oké. Nézzük, hogy ennek a postaládájában mi van. Az ő postaládájában is géppisztoly töltények vannak. Hello, Sally. I'd like to ask you some questions about Anna. Anna. Oh, why did she have to die? She was so happy, so full of life. Anna, she loved that dress in the picture so much. She looked so pretty in it, but now she won't be able to wear it again. Yes, that dress. I can't find that dress anywhere! That dress? Her dress. Where is it? Without it, She looked so pretty when she wore it for prom. She was the prettiest girl in town that night. So why did she? Where's that dress? Where? I don't think we'll get much more out of her like this. Maybe if we find the dress and bring it to her, she'll calm down enough to talk. Oké. Sally eléggé kiborult állapotban van, és egy ruháról beszél, ami ennek az egyik kedvenc ruhája volt, és megállás nélkül csak azt szajkúzza, hogy hol lehet az a ruha, szóval York úgy gondolja, hogy ha ezt megtaláljuk, akkor azzal talán szóra tudjuk őt bírni. Közben jól látom, hogy Pattik, te attól tartasz, hogy semmi se érsz. Nos, ez a gondolat az egyik legnagyobb kis ördög, ami az emberek fejében csak előfordulhat, hogy értéktelennek, meg semmit sem érőnek tartják magukat. És szeretném, hogyha mindannyian, hogyha ez a gondolat előfordul a fejetekben, ezt gyorsan kivernétek a fejetekből. Tudom, hogy ez könnyű mondani, és nem egyszerű ezt elhitetni magatokkal, de higgyétek el, mindannyian értékes emberek vagytok, és mindannyian sokkal többet értek, mint ahogy ti azt gondoljátok, és talán mint ahogy azt a környezetetek kommunikálja felétek, szóval egy percesen higgyétek azt, hogy semmit se értek, jó? Mert én is rosszul érzem magamat helyettetek, hogyha ilyet olvasok az interneten, szóval fel a fejjel, ti sokkal többet értek, mint amennyit el tudtok magatokról képzelni. Jó? Nice. Benjamin, köszönöm szépen a támogatásodat és a kedvességedet. Szóval számtalan mosatlan van itt, mert szegény szerencsétlen hölgyemény teljesen rottyon van. És ezt meg is lehet érteni. Kedves srácok, én ezt őszintén így gondolom, tényleg, szóval soha semmilyen esetben se higgyétek el semminek és senkinek, aki azt merészeli mondani nektek, hogy nem értek semmit. Vagy hogy nem vagytok valami ezelegek, mert az ember hazudik.
és nem látja az igazi értéket, ami bennetek van. A garázsban talán nincs semmi érdekes. Kivéve ha az autókat nem tudjuk meglesni. 2 kocsi is van itt. Ha ez valószínűleg annak kocsia lehet, és nem volt már használva egy ideje. Na, örülök, hogy ez a kis mondandóm jól esett nektek. Őszintén örülök neki tényleg, és mondom, senkinek se higgyétek el ezt, aki ne adj Isten ezt mondja rettek, meg a kis ördögnek se a fejetekben, aki ezt mondja ezt rólatok. Nem szabad. Pont ma hallgattam a Persona 5 Strikersnek a fő címdalát, ahogy jöttem haza a bevásárlóközpontból, ahogy vezettem haza. És annak a dalszövegének az egyik szelete az, hogy the toughest place to get out is your mind, tehát az egyik legnehezebb helye, onnan megpróbálhatsz kiszabadulni, az a saját elméd, és ez rettentő igaz, de hogyha megpróbáljátok, és ha sikerül is, akkor az geci jó érzés. Most beszélek én is ilyenekről, de akár hiszitek, akár nem, én is az a fajta ember vagyok, aki nagyon hajlamos hirtelen gyors érzelem, meg hangulatváltozásokra, és én is csomószor úgy gondolom magamról, hogy számtalanszor gondolom azt magamról, hogy nem érek annyit, mint amennyit úgy gondolom, hogy kéne, de aztán igyekszek magamon erőt venni, és hamar elsegetni ezt a gondolatot, mert ez az egyik legrosszabb gondolat, ami visszafoghatja az ember bármiben, amit csinál. Szóval, ja. Wholesome moments on Deadly Premonition stream. Itt van Anna ruhája. Talán. One would think you'd find a dress in a closet, but there's too many here. We need to find out what kind of dress we're looking for first. Ó, ez logikus. Nem tudjuk, hogy pontosan melyik ruhát keressük, szóval először le kell szűrni valahogy azt a kiválasztott ruhának a megkeresését, és van egy fotó elvileg, ami Anna pont ezt viseli, szóval azt a fotót kell először megtalálnunk, és a felső szinten még nem is jártunk. Somlói galuska, ez egy nagyon jó dolog, igen. Majdnem $9000 van már majdnem nálam. Itt van egy fotó Annáról, ahogy szalagavatós éjszakájáról, és így ruha van rajta. Talán az, amit keresünk. Egy kék dress. Sally was right. She sure is pretty. That smile would make any man turn to butter. Ó, Iza, meg tudom érteni azt is, hogy a szülőknek való megfelelési kényszer is olykor túl erős lehet egy emberben, főleg, hogyha olyan visszajelzéseket is kapsz aktívan. Ó, zárva van ez a szoba, pedig ez nekünk kell, de be kell jutnunk mindenképp. Régebben én is sokat küzdettem ezzel az érzéssel, de aztán sikerült rajta túltennem magamat azzal főleg, hogy igyekeztem nem foglalkozni azzal, hogy más emberek mit gondolnak rólam, és hogy más emberek szerint értékes-e az, amit csinálok, vagy amit csinálok. Ezt jól megaszontam, de nekem főleg édesapámmal voltak régebben nehéz pillanataim, de rögös volt vele az út, de talán mára már sikerült neki is elfogadnia, hogy
én nem leszek az az egyetemre járó építés munkavezető, ami, meg matematikus, ami ő akarta, hogy legyek. Én úgy érzem, hogy nekem mást osztott az élet, és én ezt szeretném csinálni, amit most ti is láttok. És hallotok, tapasztaltok. Szóval szerint megtaláltam a ruhát. De érdekes, ez a festmény nálam maradt a galériából. Oké. Kíváncsi vagyok, hogy ezt mikor kell majd használnom. This is it? The dress! This is Anna's dress! Anna! Oh, Anna! Anna! Sally, we found the dress. So please tell me more about Anna. Oh. She was such a good girl. She was the most beautiful girl in town. With pretty blonde hair. Everyone around her just loved her. Servus, Light. Talán. Még nem tudom megmondani. I think so. You think so? Az az igazság. The day she died, I stayed over at a friend's place. If only I'd been here, Anna might not have gone through... Where did you stay that night? I was... Aha. So, in other words, you have no idea what Anna was up to that night. That's wrong! She wasn't the kind of girl that would walk around at night. She was always dancing under the sun. Yes, under the pouring sunshine, like this. True. Zach, look. A key fell from Anna's dress. Maybe we can use this to get into Anna's room. Sorry, Sally, but we're going to have to take a look in there. Na, megszereztük annak kulcsát, ami kiesett a ruhájából, amikor Sally elkezdte azt kőkeményen csapatni. Megértem, Norbert. Nekem se esett éppenséggel jól, amikor az én szüleim nagyon régen elváltak, de hosszabb távon sokkal jobban tett ez, mint kettejüknek. Sokkal jobban tett az nekik, hogy ami már nem működött, azt nem erőltették tovább. Szerbusz, Inuyasha! Na, bejutottunk Anna szobájába, ami egy rettentő fontos hely, szóval tök jó, hogy ide be tudtunk jönni. Egy kártyácska Anna ruhájáról. Na, Iza, örülök, hogy így gondolod. Én is őszintén így gondolom, és annyira örülök annak. Újabb wholesome moment jön, nagyon kedves srácok. Tudom, hogy már több mint 10 éve, lassacskán 15 éve, basszus, de régóta, igen, nagyon régóta csinálom már ezt a videózást, és egészen a mai napig még csak az 50 000 feliratkozót sem tudta elérni a YouTube csatornám, de őszintén szólva, én emiatt nem vagyok annyira szomorú, mert cserébe csak olyan nézőim vannak ezen az élőadásomnak a videóimon, meg bárhol, ahol vannak közösségi oldalaim, csak olyan emberekkel találkozok, akik ilyen rendes, kedves, intelligens emberek, és nem kipaszott kretének, és ennek én annyira örülök, és olyan hálás vagyok nektek, hogy bár kevesen vagyunk, de azok mind kedves, intelligens, jó emberek. Persze néha becsúszik egy-kettő idézőjeles furafazon, de hát hol nem, de nagyon örülök annak, hogy bár kicsi a közösségünk idézőjelben, de csak szerethető emberekből áll össze, és ennek én annyira örülök, szóval hálásan köszönöm szépen nektek, hogy itt vagytok. Hí! Ez milyen játék? Inuyasha, ez egy nyílt világú, nyomozós, túlélő-horror, pszichotriller játék, igazából egy nagyon egyedi játék, őszinte leszek. Benjamin, még egyszer nagyon szépen köszönöm. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Semmi baj, Patrik, semmi baj. Semmi baj. Semmi baj a kérdésekért. Te ne haragudj, hogy néha túl hamar elfáradok a megválaszolásukban, de semmi baj. Jó sok kozmetikai szere volt ennek a lánynak. Ahogy mondott Boton, röviden, tömören kevesek vagyunk, de faszák vagyunk. Így van. Ez a kis szekrényét ezzel a hatalmas festménnyel rajta, ami egy önarckép, elég bizarr. Ferrain, te király vagy, köszönöm.
Yorknak ezért előkeres vennie a stukkerét is. Vagy úgy. Ki kellett nyitnia. She was at an age that craves excitement. Oh, hello! Oh, Norbert. Doesn't matter what town you're from. Girls will be girls. Kihagyod a lábnapot. Oh, somlói galuska. Ah! In this wonderful country of ours, there are no good old-fashioned towns left. None at all. Igen, Light, a PS3-as kiadás rettenetesen fut. Today Ebből is a the day of játékból. the ceremony, and I'm a little nervous about it. Day 2. The first time he used it on me, it was so amazing. So exhilarating. Day 3. He doesn't let anything slip. I'm really worried about Becky. Day 4. Delivery man Q won't be able to protect Becky. So that's the last page written. It's very interesting. You can learn a lot from a diary. So we have this unnamed he, Becky, and this delivery man Q. Cool. Zach, this could be more interesting than I thought. Huh. Jaj, kedves lányok, kedves srácok. De király. Legyen tánc. Legyen zárcsökkentés. Ki lehessen menni a terepre. Meg lehessen borotválkozni az elhunyt lánynak a fürdőszobájában. Nice, nice, nice. Meg lehet nézni utólag ezt a naplót. Aha. De már nem tudjuk elolvasni. Szóval a lényeg az, hogy láttunk egy fotót Annáról, ahol izgalmas, pikáns dolgokat próbált éppen ki, és a naplója is ilyesmiről szólt. Hogy amikor az első alkalommal valaki használt rajta valamit, az rettentő izgalmas volt, és az utolsó oldalban valami olyasmi volt írva, hogy a szállító Q nem tudja már őt többet megvédeni, és Becky neve is meg lett említve. Na most Beckyről tudjuk azt, hogy bár nem beszéltünk még vele, de tudjuk azt róla, hogy a Darts Barban dolgozó Quinn gyereknek a barátnője. Szóval a Quinnnek is lehet egy picikét több köze Annához, mint ahogy gondoltuk. Nos, de a helyzet az, hogy megtaláltunk és megszereztünk mindent, amiért ide kellett, hogy jönnünk. Anna? Szegény Szelit egyelőre hagyjuk magára, mert még mindig eléggé szarkész szegény, és egy darabig az is lesz. Nekem a legelső konzol, Norbert, Xbox 360 volt, még a régi fehér-kövér. Imádtam azt a konzolt. Iza, hol a fütyülőzdenéd? Várjál. Mint egy öreg ember, várjál. Ja, de beindult ezen az autóvezetés közben. Hát Patrik, ez a nő kicsit ijesztő lehet, azért mert elhunyt a férje, aztán elhunyt a lánya, mert megölték szegényt. Lehet, hogy egy kicsit szarkész. És ezen nem is csodálkozom, az igazság. Na most kéne elmennünk a Milk Barn nevű mindenes boltocskába. Talán most már végre nyitva van, mert nem esik az eső sem. És ott van Forest Case-en is. Cold Killer, nagyon szépen köszönöm a kedvességed és a támogatásod. Köszönöm szépen, és örülök, hogy ilyen régóta velünk vagy már, szuper. Xbox 360 után lett egy PlayStation 3-am, aztán lett egy Nintendo Wii U, aztán jött a F-nek hála a PlayStation 4, aztán lett egy PlayStation 5, meg egy Xbox Series X is, és F-nek hála lett egy Nintendo Switch is.
Aztán vettünk egy mini-nest is. És még a PS4 előtt lett egy Xbox One-om is. Abból volt az első kövér is, és később ez a Battlefield 1-es katonai zöld kiadás. Ijesztő belegondolni, hogy mennyi pénzt költöttem videójátékokra. Úristen, na hajrá tovább! Hajrá tovább! Hát Norbert, az az Xbox 360... az már sajnos azóta elfáradt. Lett utána egy Xbox 360 Slim konzolom is. Azt még annól az 576-ban becseréltem használtan a használt konzolként a Battlefield 1-es katonai zöld színű Xbox One Slimre. Jep, így van. Szóval ez itt a Xboxok lifecycle-ja az én életemben. Jó éjszakát, ezzel köszönjük szépen, hogy itt voltál. Jó éjszakát és jó pihenést néked. Annyira szerettem az Xbox 360 konzolomat, basszus. Annyira jó volt, hogy csak beraktam azt a rohadt lemezt és ment. Nem kellett és internet se semmi, ezt csak beraktam és ment. Jó éjszakát, Inuyasha, köszönjük szépen, hogy itt voltál. Malcolm McDowell as her brother was also a good call. Igen, Norbert, úgy értem. They're even without any of that special Hollywood makeup. Now the name Malcolm McDowell rings another bell. You know the movie I'm talking about, right, Zach? Don't tell me you're thinking about Clockwork Orange. Malcolm McDowell, come on, it's pretty obvious. Blue Thunder. Came out in 1983. It was directed by John Batt. Malcolm plays the bad guy in that one. He just totally outshines the hero, Roy Scheider. At least I think so. I have to say, not many people agree with me about Blue Thunder. Zach, if you disagree with any of my opinions about movies, just come out and speak your mind, okay? Just speak your mind. Na, a Code Killerhez gratulálok! Meg is feledkeztem, hogy van egy Sony PSP-m is, tényleg, azt még a Xbox 360 és a PS3 idejében sikerült megszereznem. Ó, készen most fog elhajtani, nem már, ne! No! Az Istenit készen, várjál, ne menj sehová. És itt van a hátul a csomagtartóján, ó, Willy. Kár, nem lehet leszólítani őt, hogy álljon meg a francba. Bár a parkhoz megy, hogyha jól tudom, de előbb most ide nézzünk be. A PSP-net is úgy szerettem, basszus. Annyira király kis konzol az is. És körülbelül másfél éve sikerült használtam bennünk egy PlayStation Vitát is. Hey, bro! Az csak a Persona 4 miatt vettem meg azt a konzolt, mielőtt még PC-re kiadták volna azt a játékot. Hey bro, we got enough rocket stuff here just like at the shop in the city. I'm sure you'll find what you want. Check it out, bro. I hear that there's everything in it, that's true. Ezt York mondja, nem pedig a orrokkácsába. Of course, yeah. But I tend to forget what we got. I always get in trouble because of my list isn't all that what it's supposed to be. If man, for any reason you don't like my list, I'm cool, I'm cool. You could always ask Lily. Her list is always perfect. I'll keep that in mind. Oh, see you when I buy something. Yeah. Hold on then. Ó, nála lehet ruhát is venni. Igen, Ferrari, jól emlékszel. Az igen, Norbert, ez igen. Imádtam a Persona 4-et, Lili, atyaig. A Persona játékok közül először az 5-össel, majd a 4-essel, majd a 3-assal játszottam, végigvittem mindet. Aztán most a Shin Megami Tensei-tel birkózom. A régebbi Atlusos Shin Megami Tensei meg Soul Hacker játékokat sajnos nem tudtam játszani, de atyavilága, csak a Persona 4 miatt megérte venni egy használtan egy PlayStation Vitát, aztán amint meglett a PlayStation Vita, és játszottam a Persona 4-jel, jött a hír, hogy kiadják Steam-en PC-re és a Persona 4-et, azt hittem, hogy
Megőrülök, de ettől függetlenül nem bántam meg, imádtam azt a játékot azon a konzolon. Úristen, de jó volt. Spirituális térkép. Na ez egy nagyon érdekes dolog, ezt megvesszük, és figyeljetek majd a mesére. Hey man, the spot is called Cope's Tunnel. It's one of a couple of places in town where like spooky stuff happens. I'll tell you a story, okay, man? Okay, man. Let's hear it, man. Spreading it around. The spirits, they don't like publicity. Yeehaw. Back when this place was a lumber kingdom, you know, the rockin' 80s, that tunnel was the main connection from the lumber yard to this town. Every day, huge trailers would like come in and out. Lots of traffic, dude. Of course, some people were like all up in arms. Save our nature, stop pollution, you know. Big business was pushing in here from all over the US of A. Everyone was bickering over the forest. So some of the town people got even more worked up, you know? They started a protest inside the tunnel itself. I guess maybe that was the start of all the bad times. Bad times? Oh yeah, man. Felrajn nagyon király a vidám arcod. The conservationists and the lumber workers faced off with each other. Neither side was backing down, and that made things worse. Amid all this chaos, there was a man and a woman who got engaged. Problem was that the man was a lumberjack, and the woman, she was a tree hugger. They rarely ever fought, but then, one morning, they had a lover's quarrel. People think that her love of nature clashed with his profession, but we'll never know what they really were fighting about that morning. The man shouted, he called her an idiot, and then he stormed out and went to work. If only he had known, that would be the last word he would ever say to her. When he finished his work for the day, he got in his car and drove home. When he got to the tunnel, he saw lantern lights glowing faintly. Those fools, not again. He just thought they were protesting in the tunnel again. And to scare them a little, he decided to speed up. He probably thought they'd all scatter so he wouldn't hit them. But the lights didn't move. In fact, one came toward him. A second later, there was a thud, and the lantern flew up into the air. Slammed on his brakes, too late, of course. Then, totally freaked, climbed out to see what had happened. I don't need to tell you who he hit, do I? What's more, in her mangled hand, there was a letter to the head of the lumber mill. A peaceful settlement offer. The woman had no other relatives other than the man. And the lumber mill took no responsibility for the accident. It was going out of business anyways. What happened to the man then? No one saw him again. Some say he killed himself, or simply just vanished. You know, he might still be in the tunnel, weeping over his lost love. So now, some folks say there's a ghost of a young man that haunts the tunnel. I told you it was called Cope's Tunnel, right? Well, check this out. Some people call it Corpse Tunnel now. You better be careful, Mr. FBI, if you go down there by yourself. Na, ez egy érdekes történet volt. Régen, amikor még ez a hely egy... Közben kérdezte valaki, mi ez a vasvillulaikon, ez egy fegyver, amit meg lehet venni. Big Farming Fork. Szóval régebben, amikor még ez a hely aktívan egy... aktívan volt itt egy favágó cég, és ugye ez a Greenville egy nagy fakitermelő hely volt. Régebben ez a favágó cég, meg a helyi környezetvédők elég sokat veszekedtek egymással, hogy ne vágjanak ki itt ilyen sok fát, és óvják a természetet. És volt egy alagút, ami egy fontos közlekedési útvonal volt, és a környezetvédők sokszor úgy tüntettek, hogy elállták ezt az alagutat. Na és volt ebben az egész káoszban egy nő meg egy férfi, akik szerették egymást. A férfi pont a favágó cégnek dolgozott, a nő pedig pont a természetvédőkkel volt. És egyik napon reggel volt egy veszekedésük, mielőtt a férfi elment volna dolgozni, és amikor este jött haza a munkából, és jött át ezen az alagúton, látta a távolban a tüntetőknek a lámpásait, és úgy gondolta, hogy jaj, nem, már megint ezek a hülyék itt vannak az alagútban is tüntetnek, szóval
rálépett egy kicsit a gázra, gondolván, hogy majd úgyis elállnak az útból, de sajnos senki nem állt el az útból, hanem az egyik lámpás még kezdett közelebb is jönni hozzá, és ennek a lámpásnak a tulajdonosát a férfi elütötte. És ez pedig a szerelme volt, akit elütött, akinek a kezében egy levél volt, ami lényegében egy ilyen békés megállapodás volt benne megfogalmazva a favágó cég felé. Corpse Tunnelnek hívják ezt az alagutat, de ma már az emberek csak korpsza vagy tetem, tehát holttest alagútnak hívják. Szóval elvileg nem nagyon szabad ebbe az alagútba, vagy a közelébe menni egyedül, mert érdekes dolgokat lehet ott látni. Na és hogyha elmegyünk ide, erre a helyre, akkor elindul egy kis mellékküldetés, ahol már az előző részben látott árnyakkal kell harcolnunk, akik itt a környékén meghaltak ennek a helynek, és hogyha sikeresen végigcsináljuk ezt a kihívást, akkor kapunk egy fegyvert a játékból végtelen tölténnyel. És tudunk majd 2-től több ilyen térképet is vásárolni. Hello, Lily! Keith felesége. You always look like a busybody. Is the job working you that hard? It's not so bad, hon. I've gotten used to it now, really. You seem to be taking it easy. Sometimes it's important to take a laid-back approach. Pressing forward too quickly can be a recipe for disaster. You're being silly. Oh, yeah. Hon, if you have time on your hands, can I ask you a favor? Such as? Nothing major. It's just our storage room is a total mess. Keith just makes it worse every time he tries to clean it up. And I can't move the heavy boxes in there. I used to ask my father to help us out, but, well, he's not that young anymore. Of course, I'll give you something in return. If you tidy the place up, I'll give you this. What's that? A bronze card. It's a discount card for the milk barn. You'll be able to buy things cheaper with this. I think it'll help you lower your investigation expenses. So you're saying that helping you out will ultimately help the investigation? Zach, what do you think? I don't mind if you want to help her. Oké, Lily megkért minket, hogy ha segítünk nekik rendbe rakni a raktárat, akkor kapunk egy bronzkártyát, amivel kedvezményt kapunk ebben az üzletben. Jaj! Lily nem tudja mozgatni a nehéz dobozokat, Keith pedig folyton csak nagyobb rendetlenséget csinál elmondása szerint, hogyha megpróbálja. Oké. Kicsit visszatérve a konzolokra, nagyon kedves srácok, én azt sajnálom nagyon, hogy az életemből kimaradt az első PlayStation, a második PlayStation, meg a Nintendo GameCube. A Nintendo GameCube-ot azért sajnálom, mert a Resident Evil 1-nek a remastere arra jelent meg először. És emlékszem, mikor kisgyerekként először megláttam azt a játékot, eldobtam az agyamat a grafikájától, hogy mennyire jó. A PlayStation 1 és a PlayStation 2-t meg azért sajnálom, mert szerintem az egyik legbizarrabb horror játékok arra a konzolra jelentek meg, főleg a PS2-re. És ma már ezeket rendesen fizikai hivatalos formájukban vagy nem, vagy pedig nem valami jó állapotban, vagy csak méreg drágán lehet beszerezni. Igaz, hogy ma már az emuláció is létezik, és a sok embernek segít, aki kimaradt ebből a korszakból, mint például én. De mennyire jó lett volna élvezni a PlayStation 2 korszakában egy Fatal Frame 1-2-3-at, vagy a PS1 korszakában egy Dino Crisis 1-2-t. Imádtam volna. Oké. PS2-re a Szirént, atyaék, szerencsére az megjelent PlayStation 4-en digitálisan, szóval azt PS4-en meg PS5-ön is lehet újra játszani a Szirént. De a másodikat viszont nem, csak az elsőt, a másodikat nem. Az soha nem került újra kiadásra. Nem is értem miért. Igen, a PS2-re a Kuan, igen, a From Software-eseknek az egyik horror játéka. Na, az még egy baromi jó játéknak tűnik. De jó, hogy mondott God Killer. I could tell you no, hun.
You're that kind of guy. Anyway, here's your reward, hun. You've earned it. Megvan a kedvezménykártya. Yay. We'll give you a discount from your next purchase. Light, én minden egyes évben elgondolkodom egy szirén végigjátszáson, aztán mindig eszembe jut, hogy ez a játék a kínszenvedős horror és lopakodásnak a textbook megtestesítője, és mindig elbizonytalanodom tőle. Pedig egy rettentő jó hangulatú játék, és iszonyat bizarr. Norbert, én amúgy nem idegenkedek az emulátoroktól, mert manapság egy csomó elveszett és rég nem sehol sem beszerezhető játékhoz hozzáférést ad ilyenkor az embereknek. Én főleg a PS1 és a PS2-es játékokra gondolok ilyenkor, amiket még digitálisan se lehet semmilyen online áruházban beszerezni. Gondolok itt például a régi klasszikus Fatal Frame játékokra, a Forbidden Siren 2-re, mindjárt eszembe jut a címe, várj, a Rule of Rose-ra, most említette Code Killer Quant, ezek mind olyan játékok, amik így el vannak veszve a picsába, és senki nem veszi a fáradtságot arra, vagy nem lehetséges az, hogy digitálisan bárkinek hivatalosan elérhetővé tegyék, és ez olyan szomorú. Csomó régi jó játék, ilyen klasszikus, meg ilyen kultuszdarabok vannak, amik csak úgy elvesztek, ahogy a konzolgenerációk szépen lassan leváltódtak. És nem lehet hozzájuk férni. És ez annyira bosszantó, olyan rossz. És akárhányszor kijön valaminek a remake-je vagy a remaster-e, mindig ott van a lehetőség benne, hogy azt az eredeti víziót, amit az eredeti fejlesztők belevittek annak a játéknak a készítésébe, az valahogy megváltoztatják és elveszik. Nincs is erre jó példa, mint a Silent Hill HD Collection. Hogy lehet 2 klasszikus játékot olyan mértékben elbaszni, megenni, kifosni, összehányni, összekutyulni, mint amit a Silent Hill HD Collectionben tettek a Silent Hill 2-vel meg a 3-mal. Amikor az a Collection megjelent, egy napon a Silent Hill Downpourral, én az 576-ban dolgoztam, emlékszem, egy napon jött az a 2 istenverte játék, és én úgy örültem nekik, hogy wow! Xbox 360-on tudom játszani a Silent Hill 2-t, a 3-at, talán szép grafikával, és jön egy új Silent Hill játék, a Silent Hill Downpour, ami egy tök érdekes settingnek tűnt akkoriban, hogy egy büntetelő életű csávót alakítunk benne, és úristen, úgy kerülünk Silent Hillben, akkor a seggünk ki lesz fordítva, mert rengeteg mindent fog a város ránk dobni. Ezt egy nap vettem meg azt a 2 játékot, kemény, több mint 30 000 forint volt egyszerre az a 2 játék, aztán emlékszem, hogy a boldog Senshi ment haza szépen vidékre, játszunk ezzel a 2 kurva jó játékkal, aztán... Emlékszem, hogy eleinte a Silent Hill Downpour mennyire jól nézett ki az a játék, amikor először bemutatták. És Unreal Engine-nel készítették a játékot. Az Unreal Engine akkoriban, amikor az játék megjelent, sőt, még előtte is, az ilyen falusi bicikli volt az a grafikus motor, kb. Mindenki is azt az istenverte motort használta, mert gondolom könnyű volt hozzáférni, de cserébe az a tipikus, arra a játékmotorra jellemző grafikai textúra streamingja a játéknak kb. Mindenhol látszódott. Amikor betöltött egy jelenet, akkor először mindenből a low poly, alacsony felbontású vackot töltötte be, és utána töltötte be a jobb, magasabb felbontású poligonokat, és, vagyis textúrákat, és annyira szarul nézett ki az a játék, te jó ég. Sajnálom, aki ezeket a játékokat, a Silent Hill Downpour például valaki szereti itt a nézők közül. Sajnálom, hogy ezt mondom, de ez az én személyes tapasztalatom nekem, hogy akkora csalódás volt az a játék, meg az a Silent Hill HD kollekció is. Azt a kurva. Be is fejezem, mert egész évben tudnék erről beszélni, meg rage-elni, de nem akarok, mert ne. Szegény Olivia közben meg csak itt... Nem Olivia a neved, ne haragudj. Mit tudom? Tőled is tudunk ruhát venni, ide vele. Igen, most egy csomó játék valóban a Unity Engine-ben készül, de még esküszöm, hogy az is egy fokkal talán jobb, főleg akik már tudják használni. Lili ráadásul, bocs, hogy Oliviának hívtalak téged.
Hi there. Patrik, nézd végig a Silent Hill végigjátszásaimat. Például? Olyan jó lesz. Hey, bro! Yeah. Yeah. Keith, be tudsz engem oda engedni, kérlek? Látom, hogy van ott egy kártya. A Resident Evil, a re-engine is annyira jó, meg régen a Capcomnak az MT Framework engine-je is annyira jól össze lett rakva. Oké, úgy néz ki, hogy ebben az étteremben egyelőre végeztünk. Most el tudunk menni a roncstelepre is. Igen, az első 4 Silent Hill játékból készítettem végigjátszást. Pont az első 4-ből, amik úgy számítanak. Ugye az első 4 Silent Hill játékon dolgozott még a Silent Hill csapatokból legalább valaki. Bármilyen Silent Hill játék, ami a 4-es után jelent meg, már az eredeti csapatnak, az eredeti készítőknek köze se volt hozzá, és az a baj, hogy nagyon látszódik szerint véleményem szerint rajtuk. Na de majd, ha egyszer eljutunk egy Silent Hill Origins, meg Shattered Memories, meg Homecoming, meg talán Downpour végigjátszáshoz is, akkor majd úgyis hallani fogjátok tőlem bőven. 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 Okami, ez most csak vicc. Ez most csak vicc, nem kell komolyan venni. Ebből pisztolyt rántani, aki valaki bármi politikai jellegűt mond, ez most 110%-ig biztos vagyok benne, hogy csak vicc volt. Nézzétek ezt a 2 balfaszt. Gyerünk! Gyerünk! Nino! Minden 100%-osan komolyan, mi, ha hogyne. Szerbusz! Igen, ugye ez a csávó mondta, hogy nem jó helyen, meg nem jó időben tettük fel neki a kérdést az esőkabátos gyilkosról. Now then, young fella. Fú, Ferrari a legjobb kérdést tette fel, nem is akarok róluk beszélgetni. My vehicle? It's a piece of crap, but I'm not here to talk about that. Then how about a little treasure hunt? Listen up, young man. Okami, ezt tetszett. Olyan nincs. Mountain of treasure. All kinds of treasure lies in those mountains of junk. The problem is, there's so many, I've lost track of where everything is. You've caught on already. I can see it in your eyes. I need you to head out in the yard and find certain things for me. If you help me out, I'll customize your car a little. What are you talking about? Didn't I tell you to shut up and listen to your superiors? Now, will you do it or not? I don't see any reason to refuse.
Egyetértek, a Resident Evil filmekből az animátok úgy értékelhetőek, igen. De az élőszereplősek azok ilyen. Oké, a jó emberünk utasított minket, hogy keressünk neki kincset, alkatrészeket, és akkor majd segít személyre szabni az autónkat, ez remek. De én inkább azt hallgatnám meg szívesen, hogy mit tudsz nekünk mondani a Raincoat Killerről. Raincoat Killer? Úgyis van bőven időnk. Még mielőtt el kéne mennünk az étterembe. Trading card. York kocsia? Azt a mindenit, ugye ez borult fel a játék elején. Szomorú, szomorú. Hát itt a köztársasági váltó nem fog segíteni. Hú, kedvesek, egy pillanat! Egy pillanat! Letelt az egy pillanat, és megjöttem. Tadam! Most ezért nem akartam berakni erre a gyors elugrásra a mindjárt jövök képernyőt. Persze, minden okés. Miért lenne minden rendben? Miért ne lenne minden rendben? Ha? Hey! Hey! Na. Találtunk egy kis gyűjthető kártyát az őrmesterről is. Valami rettenetesen csavarja az orromat.
Talán ezt keresi az emberünk. Low gear parts. Oké, ezzel most szépen vissza kell rohannunk az ezredeshez. Egyni. Igen, szörnyen néz ki ez a hely, így van. Rettentő magas felbontású roncsautók. Na! Itt van az alkatrész. This is it. This will save your life someday, son. You sure know how to exaggerate. You imbecile. Engine boost is vital for bringing back soldiers alive from war. Engine boost? Of course. Engine boost is the basis of everything. Let me tell you a war story, son. I was leading my unit at the very front line. Things were bad, and sanitary conditions were worse. Endless guerrilla attacks were stripping us of our manpower. Everyone was tired to their limits. There was one sergeant who really rubbed me the wrong way. The boys like to call him Crybaby Timothy. He really gave me headaches, I can tell you. How? Just by breathing. His posture was bad. Ha. He was weak, slow, easily distracted. I have no idea who thought he was capable of combat in a war zone. He endangered the lives of every member of the unit. Stomach pains. The worst stomach ache ever. Every one of us. It was just cooking. He was using food that was contaminated. I flew into the dugout toilet like an Apache chopper returning to base. I have to tell you, it was a close call. My engine was boosting. And that's what got me there safely. Ez igen, micsoda háború sztori. What happened to the unit? You really want to know? It was a terrible sight. Powerful, athletic men reduced to walking dead, blinking like crazy, shaking with pain. Their confidence and self-esteem were all crushed. They almost didn't recover. An interesting story. So you see the need for engine boost now, do you? I'll keep my side of the promise and get to work on your vehicle. Okay. That badge on him is for a sergeant. Looks like it was sewn on something else before it was sewn onto his shirt. I wonder what that's all about. I put in longer pistons and optimized your lower gears. That should add boost to your speed when you accelerate. But there's still plenty of stuff I can do to make your car go faster. Just come see me again and I'll customize your car a little more. Nice. Kaptunk egy fejlesztést tőle, amitől gyorsabb az autónk, hogyha a boostolt nénózós módban megyünk. És mesélt is egy sztorit, hogy ez azért fontos, hogyha a háborúban volt egy közlegény az egységében, aki úgy főzött, hogy romlott ételeket használt, és emiatt az egész egység majdhogy összeszarta magát. A úriemberünk pedig csak azért tudott időben eljutni a harcmezőn kiásott toaletthez, mert a kocsi, amivel ment, az ilyen engine boostot használt, mint amit őt most beszerelt az autónkba. Oh, wow. És itt lehet autót venni. A konkrét karakterek autóját, ez igen. Milyen hosszú a live? Igen. Remek. Nem tudom, Patrik. Milyen hosszú a live? Igen. Arra gondoltam amúgy, hogy még ezt az elátkozott alagutat megnézzük, és akkor a mai élőadást itt hagyjuk abba.
Hol is van ez az alagút? Itt van a közelben ráadásul. Ó, azt hinnétek, hogy a közelben van. Isten. Ó, jó, annyira nincs messze. Fokkal határozottan gyorsabb a kocsi. Most nem kanyarodok be. Így. Ui. Azt mesélte az ezredes, hogy úgy repült be a harctéri toalettre, mint hogyha valami Apache helikopter lenne. Annyira ment a hasa. És milyen szégyen teljes látvány volt látni a többi erős erejében lévő katonát, ahogy teljesen megsemmisül az önbizalmuk, gondolom azért, mert összeszarták magukat. Micsoda háború sztori, ki van itt? Ó, Brian van itt, mert itt a temető. Milyen remek hely? A temetőbe is benézzünk. Itt van Brian az inszomniás. Megjöttünk! Érdemes megfigyelni, hogy itt a háttérben több piros fa is nő. Van kutyus is. Itt van egy felvehető csont. Ez majd még később érdekes lesz, mert ide még úgyis be fogunk jönni később. Na de itt van Brian. Hello, Brian. Hello. Oké. Hello. Annát a favágó üzemnél ölték meg, ez szomorú. Oké. Ezt a sírt kiásták. Ki tenne ilyet? Brian? Gyorsan be az alagútba, ami itt van a szomszédban. Gyerünk tovább, Nino. Csak azért, mert autót vezetünk benne, Patrik? És ez az alagút, ahol az a gázolásos eset történt. Ez az a híres paranormális hely, amiről szó volt. Talán meg kéne próbálnunk. Ó, el is felejtettem, hogy itt ilyen jó a zene.
Hát itt most nem investigation lesz, kedves Izo, hanem shoot 'em up. Ajaj. Könyörgöm! Az utolsó pillanatban. Felrájn, ez nem csak egy nyílt világú játék, ez a játék nagyon közel áll hozzám. Nagyon szeretem. Ezért mertem bevállalni, hogy végigjátszást csinálok belőle. Röhög, röhög! Élvezzétek ezt a remek zenét! Yeah! Megyünk szépen tovább. Ugye ez a kijárat lenne. Persze, mert egy ajtón kell tovább menni ott. Oké. York a paranormális fenékbillentő. Oh yeah! Az ott egy double kill? Yes, great. Bullseye. Nice shot. Great. Great. Bullseye. Lehet, Csomlói Galuska. Azzal a játékos sajnos nem játszottam. Éjtni. Nem fér el nálunk, akkor mi a toolboxba? Nem, az animus játékok így kimaradtak az életemből sajnos. Azt is sajnálom, pedig az is ilyen PlayStation 2 korszakbeli játék. Ha jól tudom. Az egyik PC portjával sikerült játszanom, de már nem tudom, hogy az mikor jelen meg mi volt pontosan a címe. Yes, amazing. Great. Milyen hamar ide pattantak hozzám azt a mindenit. Édni. Jó. Great. Amazing. Ez az első ilyen paranormális pluszpálya még nem nehéz szerintem. Későbbiek már érdekesebbek lesznek. No csak. Sure.
A későbbiek majd fokkal nehezebbek lesznek, mert az ellenfeleknek nem csak közelharci fegyverük lesz, hanem távolsági fegyverük is. Ó, nem félelnának már több töltény, nocsak! Szuper. Oda se fér már el. Oké. Excuse me. Please help me. A fogyasztók éjszakája. János, ez majd később kiderül, kik ezek, mik ezek. Ők nem zombik. Ők itt vannak ragadva ezen a helyen, mondjuk így. Atyaik, de sokan vannak itt. Na, neki már van puskája például. Meg neki is. Pontosítok, itt már mindenkinek van puskája. Ők a szomszédok, pontosan. Pontosan. Magam sem mondhatnám jobban, hogy ők a szomszédok. Oké. Picit közelebb. Na most szépen gyűjtsünk be mindent tőlük. Mindent is, amit eldobtak, mert ők puskatöltényeket dobnak el. Karácsonyig összegyűjtök annyi pénzt, hogy beszállhassak az internetbe. Meg talán vehetném ezt a Microsoft Windows 98-ra, és csodákat tehetnék vele. János, menj aludni! Csak vicceltem. Hopp. Igen, a hangok azok határozottan creepik, még hogyha hülyén is hangzanak elsőre. Mission knife. Küldetéskés. És ezen a plusz pályán van lehetőségünk arra, hogy jól megszedjük magunkat. Mindenféle holmival. Amíg itt vagyunk, addig az idő sem telik, ha jól tudom. Szóval addig maradunk itt, ameddig szeretnénk. Windows 95 ráadásul. Még csak a 98, akkor még csak egy álom lehetett volna. Maga át akar engem verni. Szúrják a marihuána maguknak az aluljáróban. Sus! Király? Mi is ez? Flare, na ez viszont kell, ez a jelzőfény. Vagy egy kocsit tudok írni a aktuális pozíciómra kint a valóságban. Úgyhogy menjünk tovább azon az ajtón. És ez volt az utolsó terep, szuper. Ha minden igaz, akkor ott így végtelen töltényű fegyver vár ránk. The Infinite Submachine Gun, de tele van az eszköztáram, szóval szerencsére be tudom rakni így is a toolboxomba, hogy később magamhoz vegyem. Végtelen töltényű géppisztoly, yes! Na, kifelé innen. Ezzel meg is csináltuk ezt a helyet. És azt hiszem, mostantól kezdve minden újabb napon új dolgot tudunk, új térképet tudunk venni tőle.
És újra is tudjuk próbálni, hogyha szeretnénk, vagy hogyha időközben kilépünk. Javaslom, Ligorus Entertainment jó éjszakát, ne aggódj, mert én is most tervezem abba hagyni az élőadást, mert elég sok mindent csináltunk, és késő is van most már, de még mindig van bőven elég idő, amit eltölthetnék a játékvilágában, amíg a sztori tovább folytatódna, szóval keresnem kell egy mentési pontot. Hol van itt a legközelebb mentési pont? Egy telefont kell keresnünk, mert ott tudunk menteni. Valahol csak van egy civilizáció. Ó, például itt fönt. Az Ingram kölykökkel tudunk beszélgetni is. Na, ez egy jó kiindulás lesz a következő élőadásnak az elejére. Csak egyenesen arra föl kell mennünk, és kész. Jó éjszakát, Patrik! Köszönjük szépen a figyelmedet! Jó éjszakát és szervusz! Asmr alvós live! Horkol live! Hol Veronika XXL Horkol live? Sleep deprived live. Nino, csak azért, mert gyorsabban megyünk így. Én is, Ferrain, én is. Nem tudom, Iza. Miért is ne? Zach, if you notice anything, just stop. Megjöttünk. És itt tudunk menteni is. Yeah. Igen, Ferrain, pont erre gondoltam én is, hogy jóval tovább van számozva a sebességmérő a rendes autókon is, mint amennyire az a adott kocsi képes. Jaj, na itt mentünk egyet, save. Nice. Na szóval, nagyon kedves srácok, én úgy gondolom, hogy itt befejezzük most a ma esti élőadást. A tegnap esti élőadás, ami áttorkolott a mai napba. Úgy gondolom, hogy rengeteget haladtunk a játékon így is, és majd, ha legközelebb folytatjuk a Deadly Premonition-t, akkor még izgalmasabb dolgok fognak történni. Szóval én nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, ha követtétek az élőadást, ha utólag néztétek vissza. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Nagyon jó hosszan pillanatok voltak többek között ebben az adásban, szóval nagyon hálásan köszönöm szépen nektek ezt is. Legyetek jók, vigyázzatok magatokra, pihenjetek jól, és majd hamarosan találkozunk egy másik videó és vagy élőadás alkalmával. Sziasztok, kedves srácok, sziasztok!